Hát üdvözlök ismét mindenkit itt a streamben, végre eljött ez a nap is, és hello Csigusz, hello, hello, hogy ilyennel köszönsz be, 10 éves a mi szerelmünk. Na nyugi van. Igen, köszönöm szépen a riszabot, Csigusz, a 10. hónapos riszabodat, tényleg nagyon szépen köszönöm ezt a bizalmat, meg a támogatást, nagyon szépen köszönöm neked igazán, nem kellett volna. Na hello, hello, mi újság, hogy vagy? Hogy vagytok? Remélem mindenkinek elkezdődött most már a hétvége, kapjuk is illetve kapod is a spamet. Ismét. Na hello Narnia, biztos úr ne büntessen meg, azaz, azaz, jaja. Hát igen, hát igen. Ö, hogy vagy Narnia, mi újság? Most hirtelen így nem, nem tudtam szóhoz jutni, de egyik az, hogy Csigusz már itt zavarba ejtett a riszabjával, másik meg az, hogy nem tudok hirtelen mit mondani, így hétvége alkalmával. Pénteki punnyadás, ja. Én is úgy gondoltam, hogy akkor most játszogatunk egy kicsit, és elkezdjük a Chicken Police nevű játékot, aminek baromi jó kis noiros stílusa van. Nem tudom, milyen soha életemben nem játszottam még. Az érdekessége a játéknak, hogy a fejlesztő, aki készítette a játékot, az magyar volt, mégpedig, mindjárt mondom is nektek, csak be is gyűjtöttem az adatokat a játékról, de én meg el is felejtettem, úgyhogy most puskáznom kell. De, de egyébként a játéknak a látványvilága az szerintem baromi jó lehet. Ugyanis igen, a Handy Games a kiadó, Handy Games a kiadó, aki igazából egy német kiadó, és a The White Gentleman a fejlesztő, aki egy magyar fejlesztő, úgyhogy azért is támogatott maga a magyar nyelv is a játékban, feliratos, úgyhogy ezt fogjuk most elkezdeni. Én nagyon kíváncsi vagyok, hát ha bejön és tetszik majd, és jó kis szórakozás lesz, meg érdekes lesz. Úgyhogy ja, lassan bele is vágunk. Ma volt az utolsó nap a suliban, már csak 2 vizsga, és meg lesz a szakmám. Na, Narnia, hajrá, hajrá! Nyomjad, menni fog, neked menni fog. Abszolút menni fog. Úgy látom, hogy beállítottam, hogy ne lehessen küldeni linket a chatre, és úgy tűnik, hogy ez ki is csillagozza a Stream Elements-nél. Hát, ja, ez majd lehet, hogy át lesz úgy alakítva, de majd, hogyha mit tudom én, akartok klippelni, vagy csináltok klippet, és nincs hozzá, vagy kicsillagozza nektek, meg ilyenek, akkor majd akkor majd utólag, Csigusz, majd megkérlek téged, hogy esetleg majd másolt be mert neked a jogköröd az engedélyezi ezt. Úgyhogy, mert nem nagyon láttam még ilyen alternatív beállításokat link küldésre, úgyhogy yes, boss, oké. Okay. És nemes nemzetes hölgyek és urak napjai, hogy mint mennek manapság. Ó, micsoda választékos beszéd. Jól, köszönöm. Én magam részéről mondom, hogy köszönöm szépen, egész jól. Elment a hét, eltelt végre hétvége, úgyhogy bele is vágunk a játékba. Yes, boss. Oké, okay. Köszönöm szépen a supportot. Ja, és így ezúton is szeretném megköszönni BP-nek, aki bekövetett offline. Nagyon szépen köszönöm a követést. 89-es a követői létszámunk, és már csak 11 kell, hogy megnyissuk a Discord szervert. Úgyhogy reméljük, hogy összejön majd. Vagy előbb, vagy utóbb, de majd csak. Nem épp úgy megy a szekér. No, vágjunk is bele, azt mondja, hogy bájasszuk ki a magyar nyelvet, én azt mondom.
Na, és ugye a magyar felirat, magyar nyelv támogatott a játékban. Nézzük is, hogy... Ez igen. Érdekes egyébként maga a látványvilág, ugye maga a stílus az noir, tehát olyan szinten játszunk majd itt a fekete-fehér képi világgal, illetve a fénnyel, hogy azt öröm lesz nézni. Lejjebb tudod majd venni picit? Hogy ne tudnám, persze, mindjárt opciókba, hangon le is vesszük egy kicsit. Mondjuk egy ennyit, a zene az egy picikét maradhat. SFX az legyen a hangok. Featherland, and this is my partner, Marty McChicken. We're the Chicken Police. I'm Santino Featherland, and ez tök jó lejátsza egyébként, hogy... Marty McChicken. We're the Chicken. I'm Santino Featherland, and this is my partner. Le is játsza, hogy halljad, hogy van a hang. Ez így mennyire jó? Elvileg remek. Na, akkor most te is tanulja lehetsz a Chicken Police-nak. Én se tudom egyébként. Hangos, mint a fene? Azt mondod? Még toljuk lentebb. I'm Santino Featherland, and this is my partner, Marty McChicken. Ne is így. Chicken Police. I'm Santino Featherland, and this is my partner, Marty McChicken. We're the Chicken Police. I'm Santino Featherland, and zene már most megvette tetszésem. Hát, hogyha Esperante nyelven kellett volna írnod, Narnia az azért jobban ütött volna, de ez is így is jó egyébként. Most okés lesz szerintem, csak nektek okés. Nekem megfelel. Jó. Oké, figyelj, hogyha esetleg játék közben még hangosnak érzitek, akkor szóltok, és akkor lentebb veszem. Let's go! Na, elfogadjuk. Na, videóbeállítások nézzük. Fényerő, az szerintem oké, így. Filmzaj. Az mondjuk maradjon a kicsit feelinges. Szövegsebessége normál, gyors, lassú. Na ez hogy legyen? Ez normál sebesség legyen? Szövegméret normál. Nagy. Tegyük ki nagyra, hogy lássuk rendesen a szöveget, nem? Próbáljuk meg így. Megpróbálhatom a nyelvet, de nehézkes lenne. Ja. Próbáljuk, aztán majd meglátjuk. Ja, oké, rendben van. Akkor legyen így. Irányítás. Van noteszünk, térképünk, tárgyaink, nyomozószem, olyan is van. Navigáció, kamera mozgatás, állandó nagyítás, pillanatnyilatítás, lenyomva tartás, stb. Oké. Leállítás, kilépés, az options-a, oké. Visszajátszás, dialógus átlépése, interakció, következő autólejátszás bekapcsolása. Aha, ezt gondolom majd a dialógusok között fog szólnunk, ha van valami. Oké, rendben van. Rendi check. Nyelv az meg magyarra be van állítva, ezen nem is szórakozunk annyit. Oké. Mik ezek az extrák? Vannak átvezető videó, galéria, trófeák, gyűjtemény, credits, azt a mindenit. Van itt minden. Na, azt mondom, hogy kezdjünk egy új játékot, és akkor az első mentésre. A halott emberek többnyire súlyosabbak, mint a megtört szívek. Raymond Chandler. I ran out to get a pack of cigarettes, but I left my wallet at home. Yeah, that's me. I'm getting old. My name is Sonny Featherland, an investigator for 20 years, and once the star of the predatory division of the Claw Ragadozási ügyosztályának ekkori sztárja, az igen. A legendás csirkekopók egyike. Maybe I should just lay low. Yeah,
I'll do that. The Ho, most ho, itt meg colorful színes. place in the wilderness. For all the gods, what bullshit. The last clucking color left this city years ago. And slowly I'll turn gray too. Chicken police, paint it red. Still, what do I expect? We're living in a vast experiment, and don't even notice that everything got clucked up a long time ago. We believe in this wonderland of peaceful coexistence. Wolves and sheep, chickens and hounds. Farkasok és bárányok, meg a csirkék kopókkal. Why not? It's just ridiculous. The dog eats the chicken. It's in our nature. I'm not propping up the illusion anymore. 121 days, and it's over. Retirement. Ez igen. What could possibly go wrong? Clowville város, Rock negyed, az egykori Atlas Hotelben. Oh yeah! Mi történik itt? Na, ez egy érdekes felvezető volt. My office lock is a piece of shit if a dame can pick it. She stood in the darkness, the light painted stripes on her body. It whispered secret little things that were never there in the first place. But she was no zebra. Reality was just a light switch away. Elizabeth or Charlotte? I was sure she'd have a sophisticated sounding name. She had a bygone look in her eyes, older than this ancient building, and perhaps the whole city itself. Or maybe I'm just drunk. She was the first womanly thing in my place for a long time, so I had to give her a chance. Na, hát elkezdődött a játék, ahogy nézem. Van egy kis... hogy is mondjam, Sin City beütése magának a játéknak egyébként. Pipi, igen. Egyszer szeretném elsajátítani az Esperanto nyelvet. Ja, hát gyakorolni kell, nyomjad. Igen, Sin City stílus, azaz. Hello zsömle, hello, mi újság? Zsombi. Mi újság, hogy vagy? No, hát nem sokára a nyomozónk nyugdíjba megy. Nem kergeti már azt az ábrándokat, hogy a ragadozók és a nem ragadozók együtt tudnak élni békében. Hát ez egy bűnös város. Na, hát egy bűnös város. Na, nézzük, van itt azt mondja, egy ilyen navigáció. Erre tudom. Aha, és akkor itt tudom mozgatni, hogy mit tudok megfigyelni. Régi könyvek, azt mondja, hogy interakció, állandó nagyítás, egy nyomás, pillanatnyi nagyítás, lenyomva tart. Aha, értem, jó, oké. És akkor azt mondja, hogy ja, itt megmutatja, hogy miket tudunk megnézni. Képek, szekrény, ezt az antilop hölgyet lehet vele beszélni, ezeket meg lehet nézni. Jó, becsukjuk. Ez a Notes. A Notes a detektív legjobb barátja. Itt jegyzel fel minden kritikus információt, legyen az nyom, személy, gyanúsított vagy egy helyszín, amit meglátogatsz. Hogy működik? Kattints bármelyik képre vagy szövegre, hogy megjelenjen a saját választott nyelveden. Személyek, helyek, Codex, The Chicken Police. Ez itt nem magyar. Ja, de rá kell kattintani, jó. A csirkekopók egy legendás detektív páros. Santino, Sunny Featherland és Marty McChicken.
Marty McChicken! Hát ez nagyon komoly. A vérvörös szilveszter gúnynevet viselő ügyükkel robbantak be a köztudatba. Majd közel 10 évig szárnyaltak, míg egy majdnem végzetesnek bizonyuló összetűzés véget vetett a legendájuknak. Egy regénysorozat is született róluk Meredith H. Marble tollából, mely alig 7 év alatt 10 részt ért meg, mielőtt kikopott az érdeklődés középpontjából. City of Clowville. Clowville önálló városállam immáron több mint 900 éve. Azt a mindenit. Az igen. Az igen. Lemaradtam pár streamről, pedig akartam lenni. Semmi baj, amikor ráérsz, akkor jössz. Pihengessél, csináld a dolgod nyugodtan. Örülök, ha így vagy. Mint a Sin City-ben, visszavonulás előtt rendőrbe keverik a bajba. Igen, abszolút. Lehet, hogy egyébként az alapötlete is abból lett véve. De ezt adjuk. Ezt eddig adjuk. Imádom a nevét, igen. Azt hallottam, lesz benne humor rendesen. Na majd meglátjuk. Tehát akkor most ott tartottunk, hogy Clowville önálló városállam immáron több mint 900 éve. A megalapítását heves faji háborúskodások előzték meg. Alapításakor 4 nemzet fogott össze, ezt jelképezi Clowville címerén található 4 állatfigura és 4 kéz is. A valóság azonban az, hogy a 4 nemzet mellett a Hüllők Törzszövetsége és a rovar klánok is rendkívül fontos szerepet játszottak a város alapításában. Ők azonban végül nem kerültek címerre, és a történelemkönyvek is csak felületesen emlékeznek meg róluk. Ez máig heves politikai és kulturális ellentéteket szül a fajok között. Clowville 900 éve alatt mindvégig megőrizte politikai önállóságát és az álmot, miszerint egyedüli állam a vadvidéken, ahol békében élhet ragadozó és prédaállat, avagy vadvidék bármilyen fajú egyede. A várost ezért is nevezik az 1000 szín városának, amit jelenleg harmadik Hektor, a Róka király, valamint a 12 tanácsa irányít. Az igen, a Róka király. Nem semmi. Statisztikák. A detektív rang, még zöldfülűek vagyunk. Helyek. Valamikor igencsak nívós hely volt ez, mostanra azonban már azon versengünk, kit nyer el előbb az enyészet. A hotel egyelőre nyelés rá, de hogy őszinte legyek, nem sokkal vagyok lemaradva tőle. Személyek. Jó, személyeket egyelőre még nem ismerünk. Úgyhogy, ja. Először én azt mondom, hogy jó térkép nincs, fölvett cuccok nincsnek. Akkor nézzük először szét, hogy mit lehetne még megnézni. Soha nem fogok elolvasni, talán más sem. Ó, itt majd lehet tárcsázni, akkor egyelőre, hát még nem tárcsázunk. Fölhívjuk a 112-t. Nem lehet, mert 6-ból kell lennie. Jó, oké. Papírhalom. I don't even know what these papers are. Se tudom, mi ez a sok papír. I need a secretary. Kéne egy titkárnő. I need a secretary. a megfáradt. Olcsó Every whisky. whiskey has the same color nowadays. At least in this price range. a megfáradt nyomozó. Van itt egy fiók. Ó. She doesn't seem so dangerous that I need to grab my gun, but you never know. Ó, fölvettük a... My last cigarette. You're lucky I don't have a light, pal. Nagy szerencsét, hogy nincs tüzem, pajtikám. My wallet and my badge. The wallet is real. The badge ain't. Chief Bloodboil took mine. So I got this one out of a pack of cornflakes. Just in case. Na, vannak új tárgyaink, ez jó. Itt megnézni esetleg valamit lehet még? Na, kivettük a fiókból a fegyót.
Megvan most már a fegyóka. És akkor most már vannak tárgyaink. Tárgylista. Itt tárolsz minden fontos tárgyat, amire az ügyben ráakadtál. I haven't dusted you off in a while, partner. Looks like I may be needing you now. Ja, ha. Ironic, but ever since Mióta I've been on fizetett furlough, szabadságon vagyok, és csak a hamis jelvényen pihen a szekrényben, zsarúbbnak érzem magam, mint bármikor korábban. More like a Clawville cop anyway. Clawville zsarúbbnak. Cigi. Oh man, I totally get you. Totál Oh man, megértelek. I totally get you. Itt van ez a 3. Ironic, but ever since I've been on Eszköz. furlough, with only my fake badge sitting in my cabinet, I feel more like a cop than I ever had before. More like a Clawville cop anyway. Jó. Képek. Na nézzük, hogy milyen képek vannak itt. The wild gentleman. Vad Those gentlemanek. guys rebuilt the city after the great fire of 867. My heroes when I was a little chick. I'm starting to think they should have left Clawville as it was, burned to the ground. Nagyon bírom ezt a megfáradt If zsarut. only I were half as gutsy as these guys. Maybe in another life, in another story. Igen, tehát If only I were half as gutsy as these guys. ők ez a 4-es. Már most elfelejtettem a nevüket. We Régi used to be újságcikk. star cops a few years ago. Tabloid press, radio interviews, and even a book series. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy hiányzik, mert Marty volt társam, biztosan nem értene egyet velem. Imádja a rivalda fényt. Damn, what an embarrassing headline. Egy szarcalak cím. Celebrity Cops from the Dump. Az igen. Fájó emlék. Régi vadurak. Ja, itt van, vadurak társasága. Ez olyan nagyon gátemes. Eme Gerle, melynek feje veres, szellemes elme. Nagyon jó. Nagyon jó. Fájó emlék. This is one of the most beautiful memories from my old life, before Molly left me and took our daughter. A lányommal együtt lelépett. Molly lelépett. Where do you live now? And with whom? Hol lehetsz most és kivel? Hát akkor ez a felesége. Where do you live now? És azt is megtudtuk, hogy van egy lányunk. With whom? Jobb The good idők. things in life don't last long. The best ones always leave first. I saw that in the window of a shoe store. I never understood it, or what it had to do with shoes. It seems like a different life. Oh, my God. I'm becoming a sappy little chick. Csipogó kis szar lett belőlem. Ja, hogy ezt itt föl lehet kapcsolni. Igen, tehát ez is ilyen noiros. Nagyon jó a fényárnyék játék, így elég jól néz ki. Így azért legalább látunk is belőle valamit. M.B. Davis. M.B. Davis, the eternal king of jazz. The photo is from the days of jazz prohibition. I only heard the old man live one time, but I'll never forget that night. And not only because I woke up at the harbor without my Kikötőben gun, ébredtem a my pisztolyom, a badge, jelvényem és a gatyám nélkül. Ez így szép görbe este lehetett. M.B. Davis. Hát ez nagyon ilyen Louis Armstrongos. Tök jó egyébként, hogy ezeket a képeket így átvágták ilyen, tehát ugye oda photoshopolták így az állatoknak a fejét, ez valami zseniális. He was a genius. Some say he's now a recluse, living on the outskirts of the city. But others say he's in an insane asylum. Lerágta saját lábát. His own leg off. Az igen, az szép. Rendesen bele kéne merülni, az igen. Ó, na, hát igen. Molly, where do you live now? And with whom? Na, megnéztük a képeket is. I don't Szekrény. even know where the key is. Whatever's inside is gonna stay there forever.
Azt se tudom, hol a kulcsa. Just a bunch of useless crap in there. Egy csomó haszontalan kacat. I Írógép. promised myself I'd write a novel one day. Egyszer írok egy I can't regényt. even remember the last time I used this. Azt se tudom, mikor használtam utoljára. Az idejét se tudom. Kapcsoló képek szekrényt, azt megnéztük, papírhalom, olcsó viszki. A városna. I don't see colors anymore. Nem Only látok emptiness. színeket, csak üregséget. Everything Minden faded. elhalványul látszik. Innom need kell another még egy drink. pohárral. Maybe I'm just old. Talán csak megöregettem, And while és I'm amíg talking azon about nothing kotlok, ever hogy changing, soha semmi sem everything változik, lassan changes. minden megváltozik körülöttem. You've got Egyszerűen a kimenti a style, divattól, bird. vén madár. Accept it. Csak fogadd el Move és on. lépj tovább. Hát igen, ezek egy nagyon-nagyon megfáradt... Chicken Police-nak egy nyomozónak a vallomásai. Nézzük, milyen jegyzeteink vannak, személyek nincsenek. Helyek maradt, kódex maradt, statisztika maradt. Jó. Na, beszéljünk akkor ezzel a hölgyikével. Nagyon tetszik eddig a játék, mert nagyon hajaz a Sin City-re. Igen, annak a kecskének nincs neve, ahogy elnézem, amit ott áll az asztal mellett, pedig az nem a titkárnőd lenne? Nem tudom, mindjárt kiderül. Na nézzük, mit lehet. Kérdez, Let me besz... introduce myself. My name is Deborah. Miss Deborah Miss Ibanez. Deborah, Ibanez. You're mistaken, ma'am. Oh, really? Please enlighten me, Mr. Featherland. Hát, I'm micsoda not a hangja van. private eye. I'd recommend Mr. Philmar Lowe instead of me. He's a nice guy. Believe me, Mr. Featherland, it's not an accident I came to you. Nem véletlen, hogy önt kerestem fel. Look, miss, I work for the police and I'm currently on leave. I couldn't accept private commissions even if I wanted to. Not even from a classy Olyan finom dame kis like nőtől you. sem, mint amilyen magácska. Am I that easy to read? That's my job. But tell me, since you've invited yourself in, would you like a drink? I don't usually drink. Well, I've got to have one. And it'd be rude of me to drink alone. So, maybe some sherry? Na, már If you itatja. insist. But bourbon, please. Thank the wild ones. That's all I have. Csak az van, akkor minek kínáltuk Sherryvel? What a coincidence. So come on, spill it from the beginning. Zudíts rám az elejétől. Új személyi info. Na. Na, szuper. Van most már egy új személyünk Deborah névében. Deborah Ibanez, Impala. Hát ő egy impala. És kiírják, nagyon kemény, kiírják latinul a nevét. Melampus. Nem menőstény. Egyedi ismertet, csinos és törékeny, de semmi különleges. Megbízója ügyeit intézi, kifinomult hölgyike, de nem hiszem, hogy túlságosan gazdag vagy befolyásos családból származna. Kódex. The Wild Ones. A vadvidék nagy részén 3 fő istent tisztelnek, ők a nagy vadak, Wild Ones, akik teremtés, pusztítás és a csend szent háromságát alkotják. Na, a farki kéne ide. Ez az övé. Harriti, a teremtés úrnője, Tapti, a pusztítás ura, és Nkvatiti, a semmiség és a csend semleges nemű szelleme. Ez nagyon ilyen... afrikás, aki fenntartja az egyensúlyt, a teremtés és a pusztítás sosem szűnő konfliktusok között. Tehát Harriti és Tapti között konfliktus dúl, mert Harriti a teremtés úrnője, Tapti a pusztítás ura, és Nkvatiti a semmiség és a csend semleges nemű szelleme, aki kettejük között kivatott fenntartani az egyensúlyt. Na, ez egy érdekes.
Volt egy régi 90-es évekbeli játék, Jack Orlando volt a neve, azt hiszem az volt még hasonló ehhez. Az én se ismerem egyébként. Annak volt még jó jazzzenéje. Summon Farki, azaz. Igen. Jó, oké. Deborah. Kihallgat, kérdez. Who is this dame anyway? And what the cluck is she doing in my Mi a tollas apartment on frászt New keres a Year's Eve? lakásomban? Pont szilveszteréjjel. Szóval szilveszteréjjel van. Legs that go on for Hosszú days. combok, nagy sötét szám, sejmes szőr és remegő hang. Nagy bajban vagy, cimbora. You're in big trouble, pal. Tehát gyakorlatilag pont az esetünk a hölgy. Legs that go on for Ja, ugyanazt, aha. Úgy tűnik, hogy egy dologhoz You're in big trouble, pal. egy dologhoz kétféle szöveg tartozik. That's better. Now, if I understand correctly, Ha jól értem, a your mistress megbízója, is aki egy receiving hölgy, threats. fenyegetéseket What kap. kind of Miféle threats exactly? fenyegetésekről van szó pontosan? It's a very strange matter. First, there were letters. Then it came printed on a wine bottle's label, sent as a gift. Then carved into a brick, thrown through the window. And finally, they painted it on the wall of the house in giant red letters. Ó, I think it's time to dig a little deeper. If you don't mind, I'd like to ask you some routine questions. na, egy pár rutin kérdést, hölgyik, engedj csak meg. That's why I'm here. Na, új funkció, kihallgatás. Na, kihallgatni is tudunk, sőt, most már vannak nyomok, nagyon jó. Az áldozat, aki egy hölgy, különös fenyegetéseket kap. A fenyegetések mind írottak. Jó. Na, tehát akkor most már ki tudjuk hallgatni, ugye? Fókuszálj arra, amit megtudtál a célszemélyről. Gyanúsnak tűnik, akkor koncentrálj erre. Alany John Doe. Igen, fókusz. Ez a fickó felekté gyanúsnak tűnik nekem, erre kell koncentrálnom, benyomás gyanús. Jó. Akkor ez kb. Olyan, mint az LA Noir egyébként játékban. Teremje nem ember erre fel. Igen, ez nagyon jó. Jó, tehát ez kb. Olyan, mint a Noir. Gyűjts benyomásokat a cégszemélytől, minden benyomás új kérdéssort adhat. Új benyomás, kérdés, annyi lehetőség. Aha, na, hú, ez nagyon-nagyon jó lesz, gyerekek, ez nagyon-nagyon jó lesz. A detektív méter a legjobb barátod, mutatja, milyen jól is halad a kikérdezés. Tartsd a pozitív oldalán, oké? Bla bla bla, ez tetszik nekem. Plusz 100. Aha. I must be cautious and smart. Elővigyázatosnak és okosnak kell lennem. Ez a kislány határozott fel félénk. Vigyáznom kell, mit mondok neki, vagy kérdezek, könnyen elhiszed, kezdjük finoman, aztán haladott az idő, bekeményíthetünk. Nagyon jól megtanít egyébként játszani. Nagyon élem, igen. Igen. Játszottad az Ozenél? Nem játszottam egyébként. Szálennél láttam, és ez egy baromi jó játék egyébként, ugyanerre a dologra épül. Na. Ki is ön pontosan, hölgyem? Egyelőre csak egy kérdést teszünk föl. Deborah-ban ez elővigyázatosnak és okosnak kell lennem. Ez a kislány határozottan félénk, amit kihasználhatok, de vigyáznom kell, mit mondok neki, vagy kérdezek tőle, mert könnyen elijeszthetem. Kezdjük finoman, aztán ha adott az idő, bekeményíthetünk. Eme ember kert el veled. Jó. Kérdés kiválasztása azzal. Who exactly are you, ma'am? Na, ki is vagy te pontosan? I'm not somebody important, Mr. Featherland. Miért nem akarja elmondani, You're hogy ki important is ő enough to deal valójában? with such a delicate matter, right? Ez igaz, hogy ha őt küldték, akkor csak mégis egy valamilyen megbízható ember lehet. Wishes of my employer, nothing more. This means simple paperwork most of the time.
általában egyszerű papírmunkát jelent. You've been thrown into deep water, sweetheart. Tell me, can you even swim? Believe me, Micsoda this kérdések is ezek. just as unpleasant for me as it is for you, if not even more. Higgy el, ez nekem legalább olyan kellemetlen, mint önnek, ha nem jobban. Jó, tehát van új nyomunk. Új benyomás bizonytalan. Jó, a detektív méterünk fölment a pluszba, az jó. Nem van biztos magában, mondja biztosan, jól van? Mondja a város melyik részére, aki Calavera Hills, Flowerville talán? Én azt gondolom, hogy annyira nem kéne neki ilyen személyes kérdéseket föltenni, mert ez zavarba hozhatja. Már nem úgy értem, hogy melyik részén lakik, nem erre, tehát én inkább ezt kérdezném meg, mint hogy azt ráugorjak, hogy nem vagy valami biztos magadban. Szerintem a másodikat kellene választani. Most meg nem mutatja a linkeket. Na mindegy, ezt majd még alakítjuk. Megpróbáljuk ezt a kérdést, hát ha. Tell me, which part of the city do you live in? Calavera Hills? Flowerville, maybe? Look, I don't want to answer that. I'm here on behalf of my employer and not on personal business. Nem Fair magánügyben. point, Deborah. Let's try a different approach. Közelítsük akkor más felől. Jó, de azért egy picit benyomás félénk, bizonytalan. Tehát az a benyomásunk, hogy ő ilyen félénk, bizonytalan. Miért éppen ma éjjel kellett felkeresni? Ne játsszal nekem itt az ilyet prédát, kis csillag, és kezdjen csicseregni végre. Nem, azt nem mondjuk neki. Tehát ha félénk, meg bizonytalan, akkor ettől tudja, hogy összeszarja magát. Azt nem mondjuk neki. Miért éppen ma éjjel kell felkeresnie? I have my reasons. I may look like a silly little fawn, and maybe I am, but I still have common sense. Én ezt I értem. don't doubt that for a second, Miss Ibanez. Miss This Ibanez. day is essential to Az my úr nagyon mistress, fontosnak tartotta and she Nevort, thought és it úgy was tudta also önnek is important to you. fontos. Hát, mivel hogy szabadságon vagyok, A oké. message in itself, for sure. But to be honest, even you are. Sőt, nem sokára nyugdíjba megyek. Hát minden esetre üzenetértékű, az biztos, de hogy őszinte legyek, még maga is You az. know what? I'll just take that as a compliment, Hoppá! even if it wasn't meant as such. Na. Oké, még plusz bement a pluszba, az jó. Tehát akkor félénk, bizonytalan, rémült. Tehát ezek a benyomásaink vannak a hölgyről. Miért pont maga jött hozzám? Miért nem a megbízója személyesen? Tudja magácska egyáltalán, hogy mit akar? Mondja maga tőzsgyökeres Cloville lakos? Na most a 3 kérdés közül a középsőt tuti, hogy nem. Csövegsz fel és megered a nyelve. Az igen. Nagyon megy ez Narnia, most már látom. Mondja maga tőzsgyökeres Cloville lakos? Inkább azt kérdezném el, hogy bár ez már egy kicsit kezd érdekesebb tűnni. Miért pont maga jött hozzá, miért nem a megbízója? Tehát ő már egy csomószor elmondta egyébként nekünk. Narnia nagy napja, azaz. Tehát ő már csomószor elmondta nekünk, hogy őt küldték, kész. De most megint kérdezzek rá vajon, hogy miért nem a megbízója személyesen? Tőzsgyökeres Cloville lakos. De ez meg nem tartozik a történethez. Kezdek belemelegedni nyelvbe. Ott volt egy i betű, nem baj, elnézzük. Jó, megnézzük az elsőt. Why did you come to visit me? Why not your employer herself? My employer is Miss Natasha Katzenko. Elmondta a She nevét, hasn't Natasha been leaving her Katzenko. home lately, only if she really has to. Na, akkor viszont megbízik bennünk, ez jó. Natasha Katzenko. Nem igazán mozdul ki otthonról, kivéve ha nagyon muszáj. Nem tudom visszapörgetni a
a szöveget? No, How mindegy. so? Hogy? Natasha Katzenko. Miss Natasha is afraid. She's scared because of those unwanted messages, and everyone knows who she is. Mindenki ismeri őt. Tehát ő egy ismert személy. Natasha Katzenko egy ismert she's személy. that kind of woman. Az a fajta nő. I don't know what you mean. Nem értem mire céloz. Deborah. Thank you, by the way. We're finally getting somewhere. Úgy tűnik haladunk. Na, az jó. Eleget kerülgettük a lényeget. Deborah rejteget valamit, ez nem is kérdés, szóval érdemes lesz erre fókuszálnom. Na. Igen, valamit tudja, hogy nem mondanak el egészben. Itt most nem tudok tárgyat megnyitni, jó. Biztosan nem szándékos, de tudja, hogy magácska szórakozik velem? Honnan tudta meg a címe meg és mit akart tőlem? Pontosan mit várt, amikor idejött hozzám? Honnan tudta meg a címemet? Tehát akkor elvileg ő rejteget valamit. Tehát az biztos, hogy nem mond el nekünk mindent. Valamit nem mernek ugye elmondani. Ez talán a legtapintatosabb kérdés. Eleget kerülgettük a lényeget, Deborah. Rejteget valamit, ez nem is kérdés, szóval érdemes lesz erre fókuszálnom. Hát az, hogy mégis mit akar tőlem, az nagyon-nagyon in medias res kérdés. Pontosan mit várt, amikor idejött hozzám? Hát ez meg olyan... Most erre mit válaszoljak? Biztosan nem szándékos, de tudja, hogy maga szórakozik velem? Ez meg olyan bunkesz. Ha honnan tudta meg a címemet, az szerintem egy elég ártatlan kérdés lehet. How did you get this address? You know, my mistress has exceptional connections. Nagyon rébuszokba beszél. If they were so exceptional, she wouldn't have chosen me. Don't be so hard on yourself, detective. You are the head of the famous chicken Maga a police, legendás am I csirkekopók right? feje, nem igaz? Hát egyébként valaha az voltam. Was it a raccoon with a scarred face called Zip who recommended Zip nevű me? sebhelyes He arcú hates me. mosómedve. Mert neki eléggé a begyében vagyok. Zip nevű sebhelyes arcú mosómedve. Az biztos valami maffia lehet. No, Mr. Featherland. I don't know anyone like that. Nem ismerek ilyet. Nem tűnik úgy, Lucky mintha for hazudna. you, Deborah. Nagy szerencséje van. Jó. Most lement a detektív méterünk. Ajjaj, az nem jó. Oké, pontosan mit vár? Biztosan nem szándékos, de tudja, hogy magácska szórakozik. Mégis mit akar tőle? Talán a legelső az, ami ártatlanabb. De hogyha viszont a középsőt kérdezem, akkor lehet így megszeppen. És akkor így elkezd beszélni. Mondjuk detektív méterrel még jól állunk. Mégis mit akar tőlem? Hát elég, ez nem. A kettő közül én megpróbálom az elsőt. What exactly did you expect by coming here to meet me? I expected your help, just like my mistress said. Well, that's very nice. But have you seen this neighborhood? Have you seen this wreck called a hotel? Who were you hoping to find in a place like this? Someone reliable Valakit, aki megbízható. Well, I am reliable. and discreet That's right. Stimmel. thorough No question about that. Nem is and kérdés. has a heart of gold. Szíve is aranyból van, hát azt nem tudom. Fejem belseje megtekeredett, és etettem beleje. Ja, ez igen. Nagyon jó. Ügyes. Okay, let's stop it right there. Plusz 5-ös. Na, egy 5-5-5 vissza is. Talán sakban tartják valamivel? Úgy gondolja, az efféle munka magának való? Tegyünk úgy, mintha nem talált volna itt rendben. Ez túl rizikós, nekem nem vállalhatom el az ügyet. Na, az biztos, hogy az utolsót azt tudja, hogy nem fogjuk mondani. Úgy gondolja, az efféle munka magának való?
Talán sokban tartják valamivel, arra biztos, hogy szerintem, mivel hogy félénk meg rémült, biztos, hogy hazudni fog nekem, hogy nem, hát hogyan is feltételezek én ilyet. Tegyünk úgy, mintha nem talált volna itt. Tehát ott biztos, hogy a másik kettőt azt nem fogom oldani. Megpróbáljuk a másikat. Do you think you're cut out for this kind of work? Not in the slightest. Kezd összeroppanni. Why all of this? I just can't say no to Natasha. Natasának egyszerűen nem mondhatok nemet. Az érdekes, miért nem mondhatta olyan neki nemet? You if you did? No, of course not. She's my friend. Ahogy barátok. Aha. I see. És megint 10 estem. Megint rosszul kérdeztem. Érezte már magát igazán kiszolgáltatottnak? Nem gondolja, hogy ez az egész egy kissé gyanús? Most ez a két kérdés, ez eléggé érdekes. Itt már azért nehezedik a dolog. Egyébként a chaten nyugodtan, ha van ötletetek, már olyan szinten, ami nem backseat, meg ilyenek, nyugodtan írjátok, hogy mi a véleményetek. Érezte magát igazán kiszolgáltatottnak? Hát nem értem ezt a kérdést, ezt szerintem ő sem nagyon fogja érteni. Nem gondolja, hogy ez az egész egy kissé gyanús? Ez meg olyan vádaskodásnak tűnik, tehát hogyha a barátja, hogyha igazat mondott, és ő tényleg a barátja, de ha tényleg a barátja, akkor ez meg olyan vádaskodós, ez nem fog neki tetszeni. Nézzük az elsőt. Honestly, very often, Mr. Featherland. Nagyon gyakran érzem magam kiszolgáltatottnak. Because that's exactly how I feel right now, Deborah. I'm sorry if it's too unpleasant for you, but we had no one else to turn to. You know, I get that a lot, and it never ends well. Do you like happy endings? Not in books or movies, but in real life it would be nice for a change. But this is Clawville. Not many happy endings around here. Nem sokatnak adódik meg erre fel a happy end. Érdekes. I knew you were romantic at heart. Tudtam én, hogy maga titkon romantikus alkat. If what's between me and my whiskey could be called romance, then yes. Ha románcnak lehet nevezni azt, ami a whisky és köztem van, akkor talán egy kicsit. Ez nagyon jó. Már megint esett a detektív méter. Miért? Megint rosszul kérdeztem? Akkor... Aha. Ha nem hajlandó teljesen őszintén válaszolni, mi végre ez az egész? Mondja Deborah mégis, miért kéne higgyek magának? Most az az igazság, hogy így mondta, hogy szépen lassan lehet bekeményíteni. Most ezt nem tudom, hogy ha nem hajlandó teljesen, mi végre az egész? Mondja Deborah mégis, miért kéne higgyek magának? If you won't come clean, what's the point of all this? But, Mr. Featherland... I'm sorry, sweetheart, but I'm way too old for this game. Please, just think again. For me and my mistress's sake. Na ez egy nagyon-nagyon rossz döntés volt. 40-et ment a detektív méter lefele. Au, a francba. Na. Tell me, Deborah, why should I believe you at all? Because my mistress trusts you. Should that be enough? If you really like what she thinks you are, then yes. Ha ön valóban olyan, amilyenek Miss Katzenko gondolja, akkor igen. What can I say to that? Look, I didn't mean to back you up against the wall. You have a way with words, sweetheart. Did you ever want to be a cop? No, not for the world. Smart answer. Legyen őszinte végre.
Na, most egy picit legalább visszament. Legyen őszinte, és árulja el, mitől fél ennyire. Be honest and tell me what you're so afraid Ez of. az egyetlen lehetőség volt. You know, Mr. Featherland, my mistress's partner is Hobart Wessler. or as most people know him. Vagy ahogy sokan ismerik, Ibn Wessler, a vezér. Aha. És ők minek a vezére? Exactly. Van egy új személy. God, help me. Tollas istenek, segítsetek! So you get it now. The secrecy. To put it mildly, I think I understand it all. Wessler. This little piece of the puzzle changes everything. Kiragósnak ez a kis Wessler nevű darabkája mindent megváltoztat. Kikérdezési rang. Feltett kérdés. Rozsdás kopó. Ez nem sikerült valami jó. 11 kérdést tettünk fel, fókuszpontosság 40%. Hát, ez még nem annyira jó. Deboraiban ez záró gondolatok nem rossz, de nem is jó. Elmegy egy kezdőnek, de te azért jobb vagy ennél. Legközelebb szedd össze magad és figyelj jobban a jelekre. Fókusz, barátocskám, fókusz. Ebben nagyon-nagyon nem vagyok jó. Fontos nyom. A megbízó Natasha jelenleg párja a retteget gangster Ibn Wessler. Oké. Na nézzük, hogy... Egyelőre csak ennyi. Nézzük, hogy mik történik. Van nyomok. Jó. Különös hírhozónk Deboraiban ez megbízója egy bizonyos Natasha Katzenko nevű nő. Tehát a bocsánat. Tehát a Natasha Katzenko ő a megbízó. A megbízó Natasha jelenlegi párja a retteget gangster Ibn Wessler. Aha, tehát a gangster a férje. Párja. Fél és titkolózik, vagy csak titkolózik, és mellette nagyon jó színész. Minden esetre nem minden teljesen igaz, amit állít, ezt már biztosan tudom. Igen, tehát az biztos, hogy őt valamit eléggé titkol. És nem is mondta meg teljesen ez igazat. A megbízója jelenleg Ibn Wessler sorait erősíti, hogy ilyen finoman fogalmazzak. Ez megmagyarázza azt a szinte tapintható félelmet, ami körüllengi Miss Ibanez-t. Igen, tehát a gangster vezér Ibn Wessler. Jó, ezt megjegyezzük. Név Natasha Katzenko, fajta macska, Felis catus. Nagyon jó, hogy ide fölírják. Remek. Neme nőstény. Eddie ismertetője, igézően zöld szemei vannak, és bizonyosan csak baj jár a nyomában, mint nekem. Personal infos. Ő lenne Miss Deboraiban ez megbízója. Állítólag komoly fenyegetéseket kap. Jelenleg a hírhedt gangster Ibn Wessler barátnője. Ez pedig sok mindent megmagyaráz, főleg a feltűnő titkolózást. Itt van Ibn Wessler. Hobart Ibn Wessler. Patkány. Rattus. Neme hím. Egy jóképű, karizmatikus és egy rohadék gangster. Nagyon jó. Egy rohadék gangster. Patkány és jóképű, ez azért szép kis kontraszt. Cloville egyik legismertebb gangstere, ingatlan Cézár, bankvezér, múzeumtulajdonos, szeszfőző, csempész és információs gócpont. Az igen, több lábon is áll. Ez csak a fele annak, amit róla mondanak. A piszkos kis mancsai mélyen a vájoros alvilágába nyúlnak. Hát ő az alja. Igen. Nyomok, nézzük milyen nyomok vannak. Ja, de ezeket fölírtuk, jó. Ezt bezárjuk. Hálószoba ajtó.
Maybe I'm really gonna write that novel, if I make it to retirement Egyszer lehet, hogy alive, tényleg of megírom azt a course. reményt, már ha megírjam, már ha megírom a nyugdíjat. Fiókban van valami? Ezt nem tudjuk még, ezt nem tudjuk kinyitni. My wife took all the good ones. Feleségem elviszte az összes jó könyvet, tudta, hogy itt csak porfogónak jók, és igaza volt. Itt most már vannak új szövegek, egy csomó. Itt nincs új szöveg. I need a secretary. Kéne egy titkárnő, olcsó. Murky brown swell. Zavaros barna löty, igazán adhatnék már magamra. Na nézzük Deboránál. Kihallgatás az volt. Legs that go on for days. Jó, ezt megnéztük. Why don't you take it to the police? Just go there and file a report. Photos, flashing lights, fingerprints. You know the drill. The evidence is very clear. Even a moderately talented detective could easily wrap this case up. Or just try the phone. 555-111. 555-111. Please, take a look at this. Kérem, ezt vegye el és nézze meg. Let's see. Na mi ez az új tárgy, amit kaptunk? Oh. I know Molly very well. Please note this when deciding whether or not to accept my assignment. Miss Ibanez is a trusted friend. Treat her as gentleman. N. Az igen? I know Molly Nagyon jól ismerem very well. Mollyt. Kérem, ezt vegye figyelembe, amikor mérlegeli, hogy elfogadja az ajánlatomat vagy sem. Miss Ibanez megbízható Miss Ibanez is a barátom. Bánjon trusted vele, friend. ahogy egy Treat úrhölgyel her as illő. gentleman. N. Ez tuti, hogy a Natasha írta. Cár klub. I felt like I'd been hit on the back of my head with a blackjack. Reality tilted. Molly. Good gods. What was her name doing there? I glanced at the opposite wall with the well-worn picture frames. Like an eternally dark hole in the wall. A missing piece. She was wearing a light silk dress and singing a lullaby. The waves caressing her beautiful long legs. Why Molly? Why now? Igen, Mollynak hívják a feleségünket, aki itt hagyott minket, és őt ez a Natasha ismeri. Ez a Natasha ismeri, és gyakorlatilag, mint hogyha megfenyegetett volna, hogy ismerem a nejed, tehát ez a, tudom ki a nejed, úgy vigyázz. Mr. Featherland? Benémultam. Santino, are you all right? What the hell is this supposed to mean? I don't know anything, Mr. Santino. My mistress told me to give this to you. She said you'd understand. Don't you? Oh, of course I understand, Miss Ibanez. I get it very well. But this case is becoming more and more confusing. It's starting to look like blackmail. Blackmail? Don't play innocent with me. But All right. When can I visit? visit me? Not you. Miss Katsenko. Oh, yes. You can find her at the Tsar Club. A Cár klubban meg fogja Didn't you tell találni. me she's not the social kind? That she's especially unsociable? Or does she only like loud and crowded clubs? A hangos és zsúfolt csehókat azért szereti. No, she's really not like that. But she owns the place. Judging by the flyer, it must be a very busy club, especially on New Year's Eve. Főleg így szilveszter este. I'm sure you'll have no trouble finding Miss Katsenko. But there's one small problem, Mr. Featherland. Let me guess. Mr. Wessler better not know about my visit. Hatágosok, Mr. Wesley jobb, ha nem tud az érkezésemről. Exactly. How did you know? 20 years experience, man. 20 év asszonyom, Oh, ó and igen, please, és kérem hívjon call csak me Sunny-nak. Sonny. It was a pleasure to meet you, Sonny. I'll talk about the rest with Ms. Katsenko in person. A good friend of mine would be happy to take you home if you'd like. I'd appreciate that, Sonny. Na, vannak új infóink. Nézzük csak, hogy
milyen infókat gyűjtöttünk be. Cár klub. Natasát a Cár klubban találjuk. Natasha ismerte a felesége Mollyt valahonnan. Ez igen, így van, tehát ezt nem tudjuk, hogy, de bejavja ismerte, hogy tudja, hogy ki az a Molly. Vagy csak nagyon jó informátói vannak. Minden esetre ki kell derítenem, mi a kapocs. Ja, személyek. Van itt valami újdonságról, övé a Cár klub. Ha? Ki ez a nyúl csávó? Mondanám, hogy jegyzetelünk, de megteszi a játék helyettünk azt is, igen. Egyébként hála Istennek, hogy nem kell mindent a fejbe tartani. Louise C. Hayworth. Nyúl. Cuniculus. Neme hím. Egyedi ismert, egy régi barát erősen dadogva beszél. Louise az egykor patinás Atlas Hotel tulajdonosa és régi jó barátom, jelenleg ő a főbérlőm, csupán ketten lakunk a hihetetlenül nagy hotelben. Örülten rajong a detektív történetekért, ezért mindig készségesen segít, ha megkérem. Louise telefonszáma 555-932. Tehát 555-932, majd ezt fölhívjuk, hogy hazavigye a hölgyikét. A várostól a leghírhettebb éjszakai mulatója, ide járnak a legkeményebb öklök és a legsejtesebb pópsik. Ho-ho-ho, az a miénk. Köszi, hogy felírtad, Csigusz. És persze híres róla, hogy a zsarukat nem igazán szolgálnak ki, kivéve ha az illető nyakig sáros. Noted, azaz. Na, jól van. Oké, fölhívjuk a telefonban. Azt mondja, hogy van. És még ki is írja nekem. Louise telefonszáma 555-932. 555 9. Vissza. Tehát 5 9 32. Hey, Lewis. Am I bothering you? No. Of course not, Sonny. Old friend, what's up? Jó halk. Azt mindjárt Kispista válaszol. Minek írtam fel, aj? Na ez az. Fölöslegesen törted magad. Could you come over? I've got a favor to ask if you're not busy. For you, anything. Tényleg dadogva beszél. Lewis arrived a few minutes later. Na jó, gyorsan itt van Louis. So it wasn't difficult Louis pár perc getting múlva here. is érkezett. Not to mention that he's a rabbit. It was a quick hop. The Atlas Hotel was Csak his egy ugrás és kész. It was once Nagyon a jó. well-renowned place, but not anymore. The last economic crisis Legutolsó gazdasági válság Now, után csak romok besides me, maradtak utána, és he most was the rajtam only kívül ő resident az in this egyetlen lakója enormous ennek a place. hatalmas helynek. Aha. Na, beszélgessünk csak Louis-szal egy kicsikét. Thanks for being so quick, Lewis. Can you drive Miss Ibanez home? I have some things to take care of. Of course, Sonny. You know, anything for you. Tényleg dadogva beszél egy Thank kicsit. you for being so considerate, Sonny. I appreciate it. Don't mention it. Goodbye, then. So long, Deborah. Égönnel Debóra. Before Na, I visit the club, I have hazaviszi to a take a csajt. detour. Mielőtt I've got a meglátogatom feeling klubot, that this tegnem case kell még isn't egy gonna be a kitérőt. one-man job. And there's only one bird in this city I can trust. Egy valaki My van, akiben ex-partner, feltétlenül Marty. megbízom, a volt társam He's gonna be at Marty. the Marty station. McChicken. I can only hope Hát, he'll be willing bírom to ezt a talk to nevet. me. Az őrsön fogom megtalálni. Csak remélni tudom, hogy egyáltalán szóba áll még velem. Na, akkor most fogjuk elhagyni a helyszínt, ugye? Fiókban nem lett azóta valami? Ja, de várjál, ott vannak valami papírok. Ja nem, az csak fény. Jól van, de hülye vagyok.
Azt mondja, hogy helyek. Glowville Police Department. A főkapitányság, azaz a húsdaráló, ahogy mifelénk nevezik. Nagy, sötét épület, apró kétes alakoknak, és nem is feltétlenül a rács mögött ülőkre gondolok. Tehát ez már a korrupciót is magában foglalja. Dadogós nyufi, azaz. Van egy térképünk. Jelenet típusok. Az jelenti a főjelenetek, limitált jelenetek, zárt jelenetek. Ezek a jelenetek helyszínek, tehát a főjelenetek, bocsánat, olvassuk el sorba. Na. A főjelenetek viszik a történetet tovább. Ezek a jelenetek döntik el továbbá, hogy mely másodlagos helyszínek nyílnak ki, vagy záródnak be. Minden fő jelenetet végig kell játszanod, ha ki akarod játszani a játékot. A limitált jelenetek csak egy bizonyos ideig vannak nyitva, amit a fő történet haladása határoz meg. Ha maximalista vagy, bizonyosodj meg róla, hogy minden limitált jelenetet láttál, mielőtt a következő főjelenetre lépnél. Aha, értem. Baromi jó egyébként ez a felépítése a játéknak, nagyon jó. Zárt jelenetek. Ezek a jelenetek, helyszínek jelenleg elérhetetlenek na játékban. Na játékban. Ezt az állapotot és a főtörténet haladás határozza meg, és ez lehet ideiglenes, de akár végleges is. Top tip. Akkor menj tovább a történetben, ha már megbizonyosodtál, hogy minden limitált jelenetet láttál, amit akartál, mert később talán nem lesz alkalmad újra elérni őket. Ó, noted, ez fontos. Clovilly rendőrkapitányság. Jó, egyelőre akkor csak egy ilyenünk van. Ide kell elmennünk majd, előbb-utóbb. Ezt bezárjuk, de itt van egy ilyen hálószobajtó. Üres üvegek birodalma. Hálószobám vagy valami olyasmi. Nincs ott semmi értékes, ha mégis lenne, az bizony már ott is marad, az mi világ a világ. Értem. Jó. Az itten be lehet oda menni. Mindenre, ami szőrös, tenni kéne valamit, én meg csak bambulok ki az ablakon, mint egy tyúkeszű baleg. Szedd össze magad, Sony. Egy tyúkeszű baleg. Azaz. Köszöreg pajtás. Don't even mention it, my friend. You got anything planned for today? I thought I'd visit a nightclub. It's New Year's Eve, after all. Well, I didn't mean to hold you up. I'll ask a favor of you someday. I owe you a lot of those, don't I? Pár tucat ilyennel tartozom már, nem igaz? That's true. I don't deny it. The good old rabbit. Vén tapsifüles, mindig számíthatok rá még szilveszter éjjelén is. Tapsifüles. Remélem a jó öreg tapsinak nem volt semmi fontos dolga. És hogyha... Ja, aha, az akkor újra játsszuk a dolgot. Jó, hát akkor szerintem menjünk akkor a rendőrkapitányságra. Feltehetek még egy-két kérdést, Deborah? Ó, tehát lehet még kérdezgetni. Új funkció, kérdez. Deborah Ibanez, Atlas Hotel, Hobart, üzenet Natasától, Natasha Katzenko. So this Natasha dame. Az a bizonyos Natasha nőszemély. I'm just the messenger. You have to talk to my mistress about the details. Miss Katsenko was very clear on this matter. I see, but... Please, Sonny, let's not make this even more uncomfortable. Okay, understood. Let's drop it. Thank you. Jó, tehát Natasha Katzenkóról nem I've kérdezhetjük. already told you more about myself than I wanted. Afraid you'll get your hands... I'm afraid I already did. Oh. You think Atlas my Hotel. whereabouts aren't a secret? Do you think they ever were? Well, I was hoping. Clawville is a big city,
but not so big that Santino Featherland elbújhasson benne. Oh, please. Flatter me more. Jó. So, Ibn Wessler, eh? You know you could have dropped the bomb a little earlier. If I started with that, I'm sure you would have thrown me out. You're right. He's one of the most dangerous gangsters in the city. I only know he's an influential businessman. Csak befolyásos üzletember. Hát mindegyik gangster az volt. Not even you can see the world as that black and white. Még maga sem láthatja ennyire fekete-fehéren a világot. Na, ez nagyon-nagyon jó mondat ide. Üzenet Natasától. I've already told you what I know. I've never read the message. My job was to give it to you and nothing more. You really are this innocent, aren't you? I'm not sure I get what you mean. Let me give you some advice, sister. Leave the city and get as far as you can from the likes of Ibn Wessler. It's not so simple, Mr. Featherland. My mistress needs me. Is she really that important to you? That you drive around in the dead of night to questionable places to deliver messages you know absolutely nothing about? I would do more than that for her. I see. You're smooth. Real smooth. Real smooth. Thank you, Mr. Featherland. Oh. Sonny, please. Just Sonny. Jó, hát mindent kérdeztünk, amit csak lehet. Oh, just one more thing. Yes, Sonny? I don't want to sound indiscreet, but this fur removal craze. Do you do this yourself, or are there Szőrtelenítő specific őrület. programs Ez utalás arra, hogy miért van neki ilyen... nem alpaka. Mi volt ő? Mindegy. Miért ilyen sima a bőre, mint az emberé? Vagy már vannak rá szalonok? Well, Kellemetlen. would you like to try it? Well, it wouldn't work as well with my feathers. Just professional curiosity. You know, it's Occupational hazard? Vannak szalonok, igen, én magamnak csinálom, és én csinálom az úrnőmnek is, ha érdekli. Ó, érdekes. That's good to know. Thank you very much. Nagyon jó. You're one strange bird, Sonny Featherland. Well, I've been called worse. Mondtak már rám rosszabbat is. Jó, oké. Nem tudom, hogy lehet-e még vele van. You too. Jó. Jó, itt már mindent megkérdeztünk. Miért van olyan érzésem, hogy ezek a nagy Bambi szemek még bajt hozhatnak? Ez a maca egy igazi jég, egy 10% szépség, 90% rejtély. De milyen jól milyen jól leírja. You too. Jó. Ennyi. I can always count on you. Ja, jó, oké, rendben van. Akkor szerintem itt ezt kivégeztük. Van itt nekünk valami nótunk. Személyek. Hazudott nekem több apró dologban. Érdemes fenntartással kezelni az egész fenyegetés sztorit, amit előadott. Egyébként az is maga érdekes lenne, hogy ki merné megfenyegetni a legsötétebb gangsternek a nőjét. Ahhoz azért kéne egyfajta bátorság. Papírkosarat nem tudjuk megnézni. Jó, oké, hát akkor menjünk utazzunk el a rendőrőrsre. The White Gentleman Production. And I was driving, half drunk, risking my whole life's work. But still, it didn't feel any different. Every day was the same.
And the Producer Tamás 121 Bakó. days I Ez had igen. left till my retirement seemed like an eternity. When I look out the window of the hotel room No. I call home, I see the same thing every day. A woman in a red nightgown dances slowly in circles to smooth music. The 9 o'clock show, Táncol a nyuszika. with a glass of cheap bourbon and the red gown with the silent music. In the meantime, the proud city of Clawville is slowly eating itself alive. And we're still here, with nothing left to lose but our sanity, while others, the smart ones, had already gone. Molly. Does her name really upset me this much? All those years of solitude, and I still jump without question every time I hear it. And then there's Marty, my ex-partner, who hates me. But I know I have to speak with him, no matter what. Why do I feel like the past is watching me on this goddamn night? Írta és rendezte Varga Bálint Bank. Első rész Detour. I knew where to find Marty. Na, ez egy nagyon-nagyon jó opening volt egyébként. Egy csomó magyar nevet láttunk, ugye, mint hogy magyar a fejlesztő. Marty never joined in. He always took the New Year's Eve shift. Úgyhogy, na, érdekes, tetszik. Kezd alakulni a sztori. 10 years ago, we survived the night the press called the Bloody New Year. Forgotten by Clawville, but not by us. We both left parts of ourselves behind that night. Vérvörös szilveszterként 10 évvel ezelőtt együtt éltük át azt az éjszakát, amelyet a sajtó csak vérvörös szilveszterként emlegetett. Chloe mára elfejtette, de nem úgy mi. A mi egy részünk örökké ott maradt azon az éjszakán. Eléggé komolyan hangzik egyébként. Back in the day, I used to patrol the city's streets in one of these. I don't miss it, but it used to have its advantages. Megvannak a saját előnyei. Ha rendőrautót vezetsz Cloverville-ben, bármit megtehetsz, amíg kocsidon kék-piros. Talán azért van, hogy elfelejtsd a legnagyobb gangsterek. Érdekes. Rendőrségi címer. Golyónyomok olyanok is vannak. Wow. This happened when that old bloodhound, Blood Boil, was promoted to chief of police. The Castilia clan thought Castilia clan azt hitte, hogy ezzel majd megfélemlítik az öreget, de nagyot tévedtek. Válaszcsapás még aznap hajnalban érkezett 4 raktárház razzia, egy tucat halott kemény fiú és 2-szer annyi bevart maffiózó. Az szép razzia volt akkor. Attól fogva senki sem packázott Blood Boy-jal, vagy ahogy elfele hívják, velős csont főkapitánnyal. Velős csont főkapitány. Végkijavíthatták volna, de a főnök különkérése volt, hogy hagyják, ahogy van. Hiába sok mindent el lehet mondani a vénkutyáról, de az biztos, hogy drámai érzéke a helyén van. Na, tehát akkor itt egy razzia háborúnak a nyomai. No, same here. We have a tough history, you and me. Maybe it's time to forget about the past, eh? Elfeledni a múltat. We have a tough history. Tough history. Póster, itt van egy ilyen pósterünk. Oh, for the crown, for the king. Ja igen, mert ugye ez királyság. Van itt rajta valami? Még azon kívül. We need you, citizen. Ez valami toborzó plakát lehet. Akárhányszor eltűntetik ezt a Blood Boy, visszaragasztja. Én legalább 3-szor leléptem.
Actually, it's a kind of Letéptem, passive-aggressive bocsánat. game for us Igazából with ez the egyfajta chief. passzív-agresszív játékunk a főnökkel. I'm sure it's Blood Boil himself taping back the torn off posters. Like Valószínűleg some mindig van egy maniac. tucatnyi a táska. Végszükség esetén az komoly lenne, hogy egy táska pószterrel megy, hogy ahonnan letépték, azt ő így visszaragasztja. I'm sure it's Blood Boil himself taping back the torn off posters, like some maniac. He must have a dozen of those things in his bag for emergencies. Elnézést. Van egy bejárat, ott akkor be lehet menni. Meg van itt egy úriember. Well, look at that. Hey, Sonny, what you scratching out over here? I heard the big boss threw you out. Úgy hallottam, a nagy kutya kitette már a szűröt. Tough luck, boys. I may not be on duty, but I'm still a cop, just like you. Well, more than you. Na, új személyi info, na. Hey, Ezt majd you szépen don't el... have to be so peckish, old bud. By the way, you're on luck. Blood Boil's not in tonight. Malloy is in charge. Oh, God. That clumsy buffalo is here tonight. If he doesn't end up in a cell again, he's lucky. You got it. You looking for Marty, eh? I see you're still the brains around here, Phyllis. Yeah, I'm looking for Marty. Birds of a feather flock together. Kb. Mint mikor a városrendőrség találkozik az FBI-jal. Azaz, igen, igen. Abszolút benne lehet, igen. Látom, még mindig te vagy itt az Ace Phyllis. Igen, Martit keresem, madarat tolláról, állatot barátjáról. I see you're still the funny guy around here. You'll find the giant feather duster at the shooting range. Egyébként a nagyfejet tolpánát a lőtéren találod, mint mindig. Hey, Royce, I'm telling you this because maybe you'll be able to understand. If this prickly shithead makes another racist remark, I'll strangle him with his own ring. De az milyen kemény, ugye az esőkabátot hogy fölvette, és így kiszúrták a sündisznónak a tüskéi. Nagyon jó. Well, look at that. Tough luck, boy. Hey, Oh, Royce. you looking for Marty, eh? I see. Phyllis you're és still- Royce. See you're still the... Hey, Royce, I'm telling you. Hey, whose side are you on, you jerk? Ki mellett állsz, te bunkó. Phyllis and Phyllis és Royce, két sűn a kezdő zsaruknál megszokott arroganciával, pont olyan szúrósak, ahogy kinéznek. Fontoskodó szarházi alak mindkettő, de jobbára ártalmatlanok. Ti szarháziak, érted? Noted. The bullet hole in my crest is worth more than these two Tarajomon combined. ütött lyuk többet ér, mint ezek ketten együttvéve. Őróla nem lehet megnézni semmi egyebet. The bullet hole. Jó, ezt láttuk. By the way, what's with the rain? Mi ez a kabát, fiúk? Nem voltak közelben esernyő vagy ilyesmi? Why? Frank says it'll be rain, and see, it's raining. He's a frog. Ő béka, tudnia kell, az nagyon kemény. Frank a I'm a béka. rooster, but I hate getting up early. Nagyon jó. Raincoats are just fine, okay. You have a problem with that, Sonny? No, just, you know, the spikes sticking through and all. Is something wrong with our spikes, Chuggin? Yeah, you know what? Just forget it. De bunkó szarháziak ezek tényleg. No, személyek. Carton Phyllis. Sündisznó. Nem hím. Egyedi ismert, utálom a kis törpét. Nagyon... Ja, bocsánat, előtte olvassuk el. Egy igazi kis segdugasz. Nagyon jó. Még ahhoz is túlságosan kis hal, hogy érdemes legyen megkenni. Segdugasz. Tényleg annyira tipikus emberek, tipikus ilyen asshole-ok. Mason Royce. Tarajos sül. Nem hím. Egyedi ismertetője, majdnem annyira utálom, mint a kis társát, Phyllis-t. Hát ez kész igazi hülye egyébként.
Nagy és buta. Ebben kicsit talán Martira hasonlít, azzal a különbsége, hogy Royce-nak még a szíve sincs a helyén. Az igen. Két igazi szarrágó lehet ez egyébként. Eben. Őt még azért annyira akkor nem is ismerjük. Jó. If you drive a cop car in Clawville. Igen. Golyógyomokat megnéztük, járőrkocsit, posztert megnéztük. Nem fáztok, fiók. Azért jó sok dialógus van benne, tehát most megint rákattintottam, és megint egy új dialógus jön elő. Yeah, truth be told, I'll freeze to my bones, Sonny. Even through this jacket, I'm completely soaked. Really? I don't know why. Don't listen to him, Royce. And you got nothing better to do? Bugger off. És te, nincs valami jobb dolgot? Húzzál, mint a vadlibák. Okay. Just sometimes you Igazi two truly bunkók. amaze me. Igazi bunkó. Na, lehet-e még vele beszélni valamit? Why are you still sneaking Mi az, mit around senteggetsz here, itt még, It Sony? always astonishes me how block-headed you two are. Kihúzzuk a... Talán mert átszurkáljátok a saját esőkabátotokat, azaz. Na jó van, eleget csesztettük őket. Menjünk be. Here we are again, Clawville Police Department. I've never been good at history, but if I'm not mistaken, this place has been a church, Szekta a titkos hospital, rejtek helye. and even some insane cult's secret hideout over the years. Anyway, the place holds the secrets of the ages, and some drunk pigs in the basement. És persze egy rakás részeg disznót az alaksorban. Na, nézzük, mik vannak itt. Ó, itt sok mindent meg lehet nézni. Be lehet irodák, város címer. Boszkó Mort. Monika, ő ott a titkárnő. Vagy a recepciós. Automata lőtér, oda lehet, a lőtérre lehet menni. Na nézzük, mik vannak még nekünk. Személyek. Ó, megnyíltak a Boszkó. Ki ez a Boszkó? Boszkorelli Beles Nadas. Beles, ő a Beles. Canis lupus familiaris. Ő egy kutya. Hát ez jó. Azt mondják, bármit bekebelez, ami csak elé kerül innen, a beceneve Beles. Hát ez nagyon jó. Monika Rosen, kolibri, nőstény. Egyszerre akár 1000 dologra is tud figyelni, és egy igazi angyal. A kis recepciós hölgyike. Tegyem a szívét. Na. Mort Martigan. Komodói Varánusz. Vén és vak, és egy menthetetlen csőttömeg. Az jó. Na, Blood Boil, itt a főnök. Lucius Wilford Blood Boil. A főnököm és egy élő legenda, aki gyűlöl engem. Na, az tök jó, hogyha... az nagyon jó, hogyha a főnök gyűlöl. Na, örülök, hogy mindenkivel ilyen jóba vagyok. Na, mit is kezdjünk először, mielőtt még Jardine közrendőr. Lőtérre nem megyünk ki, nézzük a címet. Becsület, erő és egység. For the love of the wild gods, I'm gonna be sick. We used one of these as Egyszer célba lőttünk egy ilyenre, nem tiszteletlenség, egyszerűen csak nagyon be voltunk rúgva. Hülyék. Jó. Itt mit lehet csinálni? Ó, itt van valami. Bell of the Chicken Police Story. Bell of the Panthers. Oh. Meredith Hage Marble. Ja, ez az, aki megírta a több részes könyvet a Chicken Police-ból. Tehát akkor ez ilyen gyűjthető cucc, ez nagyon jó. Szuper. Ezt így ugye nem mutatja maga a játék. Akkor érdemes így végigpásztázni az egész képet, hogy mit látunk.
Barkman járőr. Barkman. A Barkman, tehát a bark az ugye azt jelenti, hogy ugatás. Nagyon jó. Na nézzük, mik vannak itt. Van itt egy ilyen rendőrségi címe is. Ja, csak ugyanazt elmondjuk. Marty imádja ezt a szemetet inni. Én még sosem próbáltam, de biztos vagyok benne, hogy pocsék, és valószínűleg mérgező. Ez valami... Csapvíznél. Igen, a mi karakterünk egyébként egy igazi... Lehet nagyítani is. Nem tudom, hogy ez mennyire érdekes, így ránagyítani a dolgokra. Mónika. Rendőrségi címer, irodák, város címere. Na, hogy is néz ki a városnak a címere? Ja, és ez az, amit mondtak. United in place everlasting. Tehát United in peace everlasting, rosszul ejtettem. All it takes is one look, and my comb starts to tingle, which never means anything. Csak elég ránézem, és bizseregni kezd a aranyom, ami sose jó jel. Jó, ez nem mond nekünk több infót. Fegyó. Azt mondja, hogy nyomok, személyek, helyek, kódex, statisztikák. A gyűjtögetős dolgokat akkor nem mutatja. Jó, nem baj. Semmi kedvem találkozni Malloy helyettessel, vagy bármelyik ex-kollégám. Ragadozási aktól. Na, beszélgessünk először a kis recepciós hölgyikével. Jó kombó, élő legenda és gyűlöl, azaz. Na. Bekortyoltunk egy kis italt. Nem viszkit. Hello, Mónika. Emléltek recepciós gyakorlatilag mindenes, ő az őrs igazi szíve, túl jó ő erre a helyre, és túl jó ennek a városnak is. Egyem a kis szívét. Azaz lefegyeltem. Finom és átlagos, mégis távoli és hideg, az a fajta, akit olyan szívesen elhívnál egy kávéra, de tudod, hogy úgyis nemet mondana, akárki vagy akármit is teszel. Hey, Monica. Hello, Mónika. Hey, Boss Bird. Ó, milyen jó a hangja. Főkakas. Ez hülye. Mi az, hogy főkakas? Mit keresel itt? Nem éppen ünnepelned kéne valahol? Jó szöveg. But what are you doing here? Are you here for a file? You know, I'm a little busy right now. Yeah, you could look after a few things for me, but first I'd like to talk to Mr. Big Beak McChicken himself. Those two prickly assholes told me az a két szúrós seggfej azt mondta, jobban üríti a tárakat. Like always. And if he carries on like that, he's gonna use up all our ammo. So it would be nice if you drag him out of there. You know how this day is for him. Az egész lőszerkészletet ki fogja üríteni. For him? You know I didn't mean it like that. Yeah, I know. Okay, so just sign here and you're good to go. Thank you, darling. Don't mention it, Boss Bird. Főkakas. Mit lehet még vele beszélni? Hey, Sonny, is everything all right? Sure, everything's fine, Mon. I'm just distracted. That's nice. Life is best if you let the adventures take you with them. Jeez, Mon. Don't read so many Ne olvass annyi romantikus szennyet. That was one of yours, actually. From the old Sonny. You used to love saying nice little things like that, remember? I try not to. We can't erase the past because we are the past ourselves, am I right? Stop that right there. Okay, okay. I'm just joking.
Alapvetően van egy új személyi infónk, meg lehet kérdezgetni tőle. Na, What do you know about the Tsar? kérdezgessünk erről a Cár Nothing klubról. special. I've never been Még there. nem voltam ott. It's a famous place though. Expensive cigars. Filozófikus ez a Mónika, azaz. Pretty gals. All the movie stars and politicians go there at least once a week. Legalább heti egyszer megfordul ott az összes valamivel ó And all filmsztár és the big shot politikus. mobsters too, I've heard. Yeah, I was saying the same thing. Pont ezt mondtam én is. Still Atlas living in Hotel. Minneapolis? If something works, why change it, right? Well, if you like it there. Listen, Monica, you could come by sometime. Hoppá! For a Egyszer drink felugorhatnál egy italra. or two, you know? Vagy kettőre. I didn't hear that, and you didn't say that. Persze. Okay, got it. Sorry. Anything else, Boss Bird? Do we have a file on Hobart, Ibn, Wessler? Are you kidding me? We have a whole room just for him. Egy külön Want the szobát key? tartunk fenn You can neki. spend the remaining days of your paid holiday in there. No thanks. Never mind. You're a bit sassy today, aren't you? I'm sorry, Sonny, but I'm starting to shed my Tollhullásom van ettől az őrültek házáról, tudod, Szilvesz. Sú, Blood Boil pont akkor nincs itt, amikor kellene. Hogyne volna, hát ott áll. Somehow I'm not sorry about that. Yeah, I bet you're not, Boss Bird. Miért úgy nevez főkakas? Mondta se Natasha Katzenko. Katzenko. Interesting name. Is it real or just an alias? It's supposed to be real, but who knows? Good question. We have nothing on her. She's either clean or uses a fake name. Maybe both, but I don't think so. Aside from that, everyone knows what I know about her. Singer, star, the #1 babe in this town, so to speak. Thanks, little bird. It's something. Köszi Csibém, ez is Glad I valami. could help. Jó, hát mindent kérdeztünk. Soft and orderly. Jó, ez többet már nem Yes, tudom. Boss Bird? Nothing. Carry on. Just don't make a mess, okay? Jó, több mindent már nem nagyon tudunk vele itt beszélgetni. Monikával akkor beszéltünk. Rendőrségi címét megnézzük ki ez a Mort, csak előtte megnézzük, hogy mit tudtunk még feljegyezni erről a Monikáról. Monika Rosen, ja, de ezt már megnéztük. Personal info, rendőrség szíve és lelke elvileg egy kolibri, de valójában egy földre szállt angyal. Akkor, amikor még naponta bejártam az őrse, ő volt a cukor a keserű reggeli kávémban. milyen jók a szövegek egyébként. Ó, Mónika, néha úgy érzem, te tartod össze ezt az egész helyet. Az biztos, hogy egyébként elég nagy tehetség lehet a saját munkájában. Na nézzük ki ez a Mort. Mort Mardigan, a notorious deadbeat. Poor guy's been blind since his teenage years, but that doesn't stop him from running into trouble. What the cluck did he do this time? Mégis mi a kotlós nyavaját csinált már megint? Poor old lizard. Szegény You've öreg seen gyík, better te is days, láttál már haven't jobb you? napokat, nem igaz? Hát szerencsétlen. Mort, you scabious beast. Mort, te What the hell rühes did you dög. do? Mi a frász csináltál már megint? Morty to you, sonny boy. Semmi gond, csak egy kis balhíja csehó van, és valaki véletlen fejbe kólintottak egy korsóval. Nem tehetek róla, hiszen vak vagyok, mint egy denevér, nem igaz? It wasn't my fault. I'm as blind as a bat, am I right? Milyen jó hangja van. Did that ever bother you, Morty? Listen, sonny boy. Go tell them to Listen, leave me sonny boy. alone, eh? It's New Year's Eve after all, and I didn't even do anything Godzilla. wrong. Not that wrong. Hogy lógott a nyakában a szemüveg. Legalábbis semmi nagyon Where's a komolyan. little lapdog to get you out of this mess? Is that little pimp Törpes of a midget trici still még mindig sniffing körülötted around szaglászik. Micsoda szövegek. Jeffy is a good boy, sonny. And he's good to me, believe me. you? Oh, God, spare me the details. When will you finally realize that little shit's been using you? Oh, of course he's using me. What could a pretty boy like him want from this old monster, eh? Still, sonny, I have no one
understand. Kajak szinkronszínésznek kell. Neked jobb, ha hangod vagyjuk már. Nem, dehogy is. Hát azt... nem. De köszi. Nekem nincs senki másom, ez csak... Even you deserve better, pal. By the way, you look horrible, even for Tényleg yourself. szörnyen Are you nézel ki. feeling okay? Hát le van rombolva rendesen. I'm not what I used to be, but Used to be. you, judging from your voice. But I'm seeing a doctor, sonny boy. I really am. Are you? Don't need Nagyon, to, nagyon I'm furcsa. fine. Anyway, if Bubo prescribed you something, don't even Ha think Bubó about írt taking fel neked valamit, az beneszed. Hallod, Bubó? Mibe? Tehát én arra az életemet ráteszem, az biztos, hogy egy bagoly. Hát ennyire egyértelműbbet. I don't talk Ott to is that van, tessék. insane owl. Nem állok szóba azzal az őrült bagolyja. Right. Doktor Bubó. Az muszáj, hogy egy bagoly legyen. Hát egyértelmű. Please, say something on my behalf, okay? I really don't have time for this detective buffalo shit. Hey, careful with that. Buffalo Malloy is the chief today. Ma bivaj malója góri. Like I care. Bivaj I'll meló. try to speak for you, but keep it down till then, okay? You don't need this shit, and I don't need it either. Sonny boy, you've always been a good friend. More like a clucking pigeon. Inkább csak tollas a hátam. Új személyi info. Na, megint személyekről gyűjtöttünk infót. Egy engyes kezű semmire kellő vak, mint egy vakon, de ez nem akadályozza meg abban, hogy a város egyik legnagyobb léhűtője legyen. Lehetett volna jó fiú is, de valahol elveszett félúton, és most már túl késő, hogy helyrehozza a dolgait. Hát egy igazi lerobbant csávó egyébként. Mort már megint valami nagy bunyóba keveredett egy csehóban. Micsoda meglepetés. Régi barát, szóval szólhatok egy-két jó szót az érdekében. Itt a bubónk. Dr. Reginald B. Bubó. Füles bagoly, Bubó, igen. Egyébként ez a... latin neve a bagyoknak, hogy Bubó. Bubó. Egy vén, neurotikus, ronda, morfinista bagoly, de régi barát még a csirkekopók jobb napjaiból. Itt mindenki a haverunk? Na jó, nem mindenki, mert van elég sokkal találkoztunk már most, aki utál minket. Na. Tell me, sonny boy, how's Molly Ó, and the little nagyon rátapintott a lényegre a csávó. Really know how to hurt a guy. És ő is ugyanezt mondta. Nagyon jó dramaturg vagyok. Is something wrong? They no longer live with me, Mort. For a few years now. And to Nagyon tartjuk a kapcsolatot. Sorry, pal. I didn't want to reopen old wounds. It's all right, Morty. Let's drop it. Everything all right, Lizard Wizard? Gyíkfej. It will be. Jó, akkor őtőle már nagyon nem tudunk mit kérdezni. Ki ez a Boszkó? Detective Chowhound Bosco. Beles Boszkó. He thinks he's a real alpha, but nah, he's just a lapdog. Csak egy öleb. He's not a bad boy, by the way. Egyébként nem egy rossz kutya. Oké. He's not a bad. Na beszéljünk vele is. Tudom, hogy ez így eléggé vontatott játékmenet, csak én nem még úgy vagyok vele, hogy egyelőre beszéljünk mindenkivel. Eme helyre terel Megen szerencse, mely nekem felel. Nagyon jó, köszi Narnia, hogy visszaugrottál. Azóta már átmentünk itt a rendőrösre. Jóságos nagyvatok, hát kitett ide a Hello fene? to you too, Bosco. I see you're busy as always. Yeah, I've been sniffing around one of the rundown joints. You know how it goes. And boom, this son of a lizard comes flying out the window. I didn't know the lizards could fly. So, Mort was being a bad boy again. Nothing unusual. I'm still a cop for another 121 Még days, 121 Bosco. napig zsaru It's as vagyok. unpleasant to me Az igen, as it is húzza to ám you. a strigulákat.
all right. No need to bite. I wasn't trying to mess with you. You have Moses and Plato for that. And of course, Blood Boil. Ki az a Mózes és Plátó? Run into any of them Új tonight. kódexbejegyzés. Looking for Marty, eh? Ever since you left, he's kind of lost. He's trying to hide it, but he's not the same bird. Azóta nem ugyanaz a I madár. don't think we'll have a teary reunion, thinking about how we parted. Let me give you some advice, Sonny. Let him rage. He'll be the same after that. Anyway, he was the one that shot you, right? You should be mad, not him. Neked kéne haragudnod rá. Különben is ő lőtt meg téged, nem? Meglőtt majdnem azt mondtam Marty McFly. ő lőtt meg minket a Marty McChicken? It's not that simple, Bosco. Nem olyan egyszerű ez az ügy, We'll see how Boszkó, he majd reacts. meglátjuk, hogyan Yes, reagál, anyway. azért kösz. Tehát ő egyszer meglőtt minket, biztos valami baleset lehetett. Csak annyi az ennyi, és egy hatalmas fókuszt igényel, hogy megértsen mindent az ember. Hát egyébként igen, meg nem akarnám alapvetően elhúzni ezzel a sok szöveggel az időt, csak nem tudom még, hogy működik maga a játék, abból a szempontból, hogy mennyire kell mire figyelni, de ezek eléggé fontos információk, mint például, amit most is megtudtunk, hogy ez a Marty McChicken ez egyszer meglőtt minket, és ezt nem tudjuk még, hogy ugye nem ugyan egyszerű ez az ügy, hogy akkor most mi is történt valójában. No worries, pal. Jó, új személyi info. Van egy kódexbejegyzésünk. Moses and Plato. Na nézzük, az micsoda. Moses egy tibeti róka, Plato pedig egy pallas macska, akik Sunny és Marty régi riválisai, és jelenleg a Cloville rendőrség gyilkossági ügyosztályán dolgoznak. Tehát tibeti róka és Plato pedig egy pallas macska. Aha, igen. Sunny és Marty régi riválisai. Ez mint egy zsaru filmben egyébként. Mint a Bad Boys-ban. Ott is volt a kettőnek az a két riválisa. Személyek, Bosco. Ja, ezt olvastuk. Boscorelli nyomozó, azaz Bosco ragadozásiaknál dolgozik, ahogy én is. Vagyis, ahogy én is dolgoztam régebben, hogy pontosabb legyek. Ragadozásiak, ez annyira tetszik egyébként. How are the pups? They're real monsters. Korrá teszik az életed. But it'd be even worse without them, you know? Yeah, you're telling me. Oh, right. Sorry. And how's life without the chicken police? Unfortunately, the worst half is still here. But it's good. It's so uneventful. What a coincidence. Eseménytelennek tűnik. Micsoda véletlen egybeesés. Want me to make a scene? Csináljak valami jelenetet? No, I'm fine without it, really. Na, még egyet Listen, megpróbálom. Bosco, do you need this mess with Mort? Kell neked ez a balhé mortal? Like hell I do. Kell a fenének pupa hátam, de egyszer majd halálra vert egy kicseszett zsiráfot. Ez a Varanus halálra vert egy kicseszett zsiráfot? A giraffe? Never mind, it's New Year's Eve. There's a brawl like this in every joint of the city, and you know that. He's just a loser, and also blind. Maybe someone Most just komolyan stuck that csigúztat, broken mug in hallottad his ezt? hand. Ő meg egy vak szerencsétlen, az is lehet, hogy valaki csak a kezébe nyomta azt az üveget. You know that's not what happened. Of course I know. All right, I'll let him go. We don't need him yelling in here all night. Megírom a jelentést, aztán szélnek keresztem. Nehogy fél óra múlva megint itt kössön ki. Back in here again tonight. Csak aztán nehogy fél óra múlva itt kössön ki. Vizuális vagyok. IRL megnéztem volna őket, az tuti. I'll have a talk with him. Próbálok beszélni a fejével. Just sign any bullshit testimony they shove in your face, and you're free to go. Bosco also wants to get through with it, just Na, like itt you. figyelni kellett egy kicsit a történetre, mert ugye mondta, hogy próbálok beszélni fejével, és akkor visszamegyek hozzá, akkor utána már úgy folytatódik a kommunikáció, ahogy előbb befejeztük.
You owe me another one, old man, and I won't forget it. Megint jössz nekem You egyel. can count on me, sonny boy. Keep up the good work. Cluck off, Sonny. Na kotlódj el! Azt mondja, kotlódj el innen, Sony! Hát ez mekkora szöveg már. Na, jól van. Jó, akkor Mort. Just sign any bullshit. Jó, ezt oké, ezt már megnéztük. Oké. Kotlódj el innen. Irodák, rendőrség, automata, boszkó. Barkman járőr. De... Itt... Ja, bocsánat. Ó, lehet menni akkor lőtérre. El volt a kamera fordítva, én meg nem is figyeltem. Ott megyünk a lőtérre, ott a Jardin közrendőr. Azt nem lehet megnézni. Közben itt végig kell pásztázni, hát ha találunk ilyen kis újságot. Jó, megnézzük, hogy ez a Barkman ez mit. Mainly because he's a dog, of course. One of Blood Boyle's favorite. Személyes védence. Jardin közrendőr. Azt mondják, rátermett, okos és veszélyes. Több hozzá hasonlóra lenne szükségünk. Terefele tetszene nekem. Rátermett, okos. Na, az egy üde színfolt lehet akkor az őrs életében. Na, menjünk akkor lőtérre, én azt mondom. Amikor legutóbb láttuk egymást, neki egy puska volt a kezében, én pedig készültem elvérezni. Nem tudom, hogy ezen hogyan léphetnék túl, de egy próbát megér a dolog. Aha. Na. A kapcsoló, Marty gyöngyszemei, van itt is egy kapcsoló. Itt a kijárat. Shells, azok a lőfegyvereknek a lőtéri gyakorlás, lehet gyakorolni. Itt is lőtéri gyakorlás, kapcsoló. Ó, föl lehet villanyt kapcsolni. Nagyon jó. Nézzük, mit lehet itt még megnézni. Marty gyöngyszemei, ott van maga Marty. Kapcsoló, lőtéri gyakorlás. Na nézzük meg ezt a posztert. Ó, micsoda. Hölgyike van rajta. Keep your gun clean, Mr. Lowman. Az igen. Long thighs and a big gun. That's Marty's idea of a perfect woman. Can't blame him for it. Hello, Cassandra. I hope we'll meet again. Oh God, I'm starting to sound like Marty. That little note down there. Az a kis tetlőtől, mit is mondja a klasszikus Marty. That little note down there. Hey you, if you let the ammunition boxes open again, I will kick your clucking ass. Marty. That little note. Hey te, hogyha megint nyitva hagyod a muníciós dobozt, kloákán rúglak. Körülbelül ezt jelentheti. Na, nézzük, mi ez a lőtéri gyakorlás. Kérek egy tippet, lőtér el, hogy kérek egy tippet. Célozz a gyanús alakokra, és próbáld nem lelőni a békés túszokat. Ennyi az egész. A gyanús alakok eltalálása növelje a pontjaidat, és a hátralévő idődet is, míg a túszok lelövésével és az ellenkezőjét éred el. Rajtad áll, bölcsen dönts és gyorsan tüzelj.
6 lövés után törzs újra a stukkered, mint a régi western mozikban, csak még gyorsabban. Jaj, ez nehéz. Hoppá, bocsi. Lelőttem a túszt. Az még le se jött, de már lelőttem. Hoppá, lelőttem a túszt. 300 pont. Ó. Az igen, van ám high score. Martinak 10.050. Boszkónak. Na kezdjük újra, próbáljuk meg. Ó, elcsesztem. Na, 1060. Ezer. Na, egész jó. Kezdjük újra. Elvétettem. Nem jó. Nehéz ám célozni. A francba. 1320, meg így is több. Na kezdjük még egyszer. Jó. Jó, jó. Ó, basszus. Á, persze, hogy pont akkor ment le a túsz. Nem igaz. Ez viszont elég rosszul sikerült. Kapott a fán is, azaz. Na kezdjük újra, mert ez nem tetszett. Jó? Jó, jó. Jó, jó. Jó. Majdnem lelőttem. Na. Ez az. 2730 pont. Na, az majdnem Plátónak majdnem meg. Eléggé random adja egyébként. A francba, hogy pont akkor megy le. Nem igaz. Ez rossz. Ez nagyon rosszul sikerült. Ezt kezdjük újra. Na még egyszer. Nem hiszem el, hogy pont akkorra hajtódik le. 1840. Na még egyszer próbáljuk meg. Ja, nincs autóreload. Hát ezt nem hiszem el, hogy nem találom el.
Na, jó. Kapott a fálni is megint. Ne! Pedig olyan jó ment. Na, legalább a 4. helyre föltornáztuk magunkat. Most lesz jó talán. Igen. Igen. Micsoda, meg kell fektetned tettet, melyet emberek cselekedtek. Azaz, nagyon jó. Kondi jön és darál. GG azért, köszi. Na, hát 4. helyre legalább felugrottunk. Az se rossz így. Na, van itt valami, amit meg tudunk nézni még. Itt egy óra. Az a kijárat. Van kapcsoló, lőtéri gyakorlást lehet végezni. Szerintem egyéb nincsen. Hát akkor marad Marty. Személyek. Na itt van Marty. A kakas. Marty meg chicken. Csirke. Gallus domesticus. Hím. Egyedi is, meg különösen nagy darab, ahhoz képest, hogy madár. Fénylő, fehér tollai vannak. Ja, és egyszer rám lőtt, amit meg is érdemeltem. Jó, hát akkor beszéljünk vele. Marty looks good. Big and loud and angry as always. Dühös, mint mindig. Marty looks good. Hey, Marty. Oh, well, look who's here. Hello, Boss Bird. Were you lost? This is the PD building, you know? Na, hát egy kicsit kellemetlen beszélgetés lesz ez. Cut the shit, Marty. We're better than this. Well, at least you are. Better than anyone, huh? Marty, come on, let's forget that. What's past is past. Easy for you to say, Sonny. Damn it, Marty, you shot me, remember? I almost bled to death. Francba, Marty, te lőttél meg engem, emlékszel? Kis hián elvéreztem. Unfortunately, my aim wasn't good enough. Ez viszont keményen ide szúrt. Csak sajnos nem céloztam elég jól. I need your help, okay? That's what you want to hear. Well, it's a start. Okay, I've said it. I won't do it again. Yeah, right. So, are you in? Just for tonight. Small case. We'll wrap it Piti, up in gyorsan no time. felgöndölítjük. Ja, persze, és már 2 órája játszunk vele egyébként. What kind of case? A personal one. How personal? Very. The kind of case where if you come with me right now, you're not on duty anymore. Ooh, damn, Sonny, stop it right there. I'm in. That's it? Do you know how boring life is here without your stupid, reckless shit? Soon enough, I'll shoot all the ammo in here out of boredom. I'll tell you in the car. Ooh, can I bring Bertha? Ah, for the love of... Marty, this is a routine case. You can't bring your shotgun, okay? Bertha stays. Okay. But at least Susie can come, right? All right, Susie can come. That's what I want to hear. Ja, aha, akkor ezek azok a Martin gyöngyszemei. Linda? Hey, there were 4 weapons here. Where are the others? You're not bringing them with you, I hope. Oh, we're going to a bar, aren't we? Yeah, that's the point. And? A buffalo killer and 2 handguns? We're only there to sniff around, not start a goddamn Nem háborúba, csak szaglászni vegyünk kicsit. War, bar, what's the difference? And it's freaking New Year's Eve, right? Of all that's furry, you know what? I don't even care. That's the spirit.
Itt a dobtáras fegyver, de kemény. Nagyon komoly. Seriously, Marty, why the hell do you need 3 guns? Who said I have just 3? Ki mondta, hogy csak 3 van nálam? Seriously, Marty. Who said I have just 3? Nagyon jó. Hey, Marty, what about Laura? How come she didn't eat you yet? Yeah, very funny. We're good, by the way. Mostly. As good as we can be after all these years. Glad to hear it. She asks a lot about you. Really? Yeah. She always hated you for getting me into trouble. Mindig is gyűlölt téged, amiért folyton bajba sorolt. Hát valószínűleg ugye a párjáról van szó. Meg ez, hogy felfalt téged, lehet, hogy ő akkor egy olyan ragadozóval jött össze, ami elég jó ilyen kis kontrasztot ad a játéknak, vagy a történak. Nézem épp neten, hogyha extrázol is a játék, akkor kb. 10 órás, az alapsztori max 6 és fél órás. Ja, igen, azt néztem egyébként én is. But she also felt sorry for you. Oh, well, thanks. That's much better. If I'm honest with you, she loved the chicken police Marty better than this one. Well, I think I'll take that as a compliment. Whatever, Sonny. Marty looks good. So, Sonny, you still limping? The pellets tore my right hip to pieces. So Sőtek yes, teljesen the szétroncsolták doctor a says I'll live csípőcsontom forever. jobb felét, szóval igen, és a doki szerint ez már örökre így marad. Yeah, good to hear that. Ez jó hallani, teszemét. Kap be. Igen. Én is ezt mondom. Milyen karaktersztorit ismertünk meg róla? Majdnem 10 kemény éve vagyunk társak, illetve voltunk, mert jelenleg csak nem hivatalosan segít be nekem, amíg felgöngyölítem ezt az ügyet. Marty forrófejű és kemény öklű, de a végletekig lojális, és a végsőkig lehet rá számítani, bármiről is legyen szó. És ha még fegyverek is a képbe kerülnek, na akkor mutatja meg az igazi arcát, és olyankor nem szívesen kerülnék az útjába, legalább is még egyszer nem. Marty mennyasszonya Laura egy gyönyörű, melegszínű ragadozó. Melegszínű. Lehet, hogy itt azt akarták inkább írni, hogy melegszívű. Na mindegy. Nem tudom, mit teszik Martyban, de nagy mázlia van a tollpárnának, hogy egy ilyen nő van mellette. Elég sok szemét megismertünk egyébként. Can we go finally, or are you waiting for a big warm hug? Let's get out of here before I get detained for gutting you. Húzzunk innen, mielőtt még itt tartanának, amiért kibeleztelek. Lovely and peaceful as always. Visszafogott és kedves, mint mindig. Újra itthon főkakas. Kemény, nagyon jó. Na jó, toljunk le még egy kapcsoló. Lehet sötétben is, az ilyen level 100. Na jó, gyakoroljunk még egyet. Nem talált. Fej. Távoliaként még nem kapok több pontot. Na, mennyi? 3338. Nem sikerült megdöntenem az előző rekordomat, na mindegy. No. Oké. Van itt még valami? Seriously, Who said I have just... Ja, oké, semmi. Rendben van. Bye, Mandy. See you soon. És nagyon jó. Most visszamentünk ide, és akkor most ő beszél vele. You've named the poster girl. You a bit lonely these days? You're one to talk. I've heard you muttering to her. What, me? To a poster? Don't be silly. Annyira tipikus, hogy az ártatlanokat mindig
marha jól becélzod, rosszakat pedig legtöbbször hasba lövöd. Igen, egyébként, mert a szemét a játék, mert az ártatlanokat ezt mindig közel hozza, tehát nem még véletlenül se hátra hajtja le, hanem eléd. Hogy minél nagyobb területet elfoglaljon a képernyőn, és minél egyszerűbb legyen eltalálni. Maca a képen állítólag tényleg volt, tudtad? Volt? Miért? Mi lett vele? Ha jól tudom, agyonlőtte magát, fegyvert tisztogat. Oh. What a waste. Ejjjjjjjj. A játék konkrétan képetbe tolja az elefánt is. Ja, azaz, igen. Hát, ja. Na, ez kemény volt ez a sztori. Miért? Mi lett vele? Ha jól tudom, agyonlőtte magát fegyvertisztogatás közben. Hát egyébként, ha olyan hülye volt, hogy töltött fegyvert tisztogatott, akkor... Na, mindegy, ezt szerintem hagyjuk is. Itt nincs egyébként semmi amit el lehet vinni, vagy valamit esetleg. Óra, lámpa. Still drink coffee? Yeah, my only poison. Except for guns, of course. And women. Meg a nők. Tehát nő is vagy. What do you think? Meglátogatnak régi tűzsénket, mit szólsz? Egy jó zipféle kávé, a hotdog van, benne vagyok, talán még egy kis bunyóba. If it comes to that, I'm leaving you without a blink. Oh yeah, like last time? Those were different times, Marty, with a different Sonny. Well, all right. To the city then. You don't have to come with me, you know. Okay, I know. Let's go. Sonny, there's a little problem. Van egy kis baj. Not so little, and it smells too. What the furry hell is Blood Boil? Mi a szőrös nyavaját keres itt Blood Boil? Well, it seems we can't avoid speaking to him. Hát ezt a szembesítést nem yes, kerülhetjük el. You have your rifle with you, right? Van nálad puska, igaz? What? Just kidding. Sort of. Aha, tehát akkor hát érdemes lenne mindenféleképp beszélni vele. Do you remember when they changed the old coat of arms and we used it as Mi meg target célba lőttük. practice? Ez az, amit az előbb mesélt. I remember Blood Boil catching us and almost suspending us because My stupid shit? I remember it was your idea. And you were drunk as hell. yeah, Tök and I részeg remember voltam. you God, shut the fuck up. Ezen este szemem legeltetem, veszett ember tett helyen. Azaz. You know, when I was a boy, those words used to enchant me. I thought you became a cop for the guns. Well, yeah, that was the main reason. This was the other. This city's lucky to have you, Marty. Yeah, isn't it? And how Mondd We're valamit. leaving, sweetheart. Stay safe, boys. I'm glad to see you two together again. I'm afraid you're alone with that. Hey, don't make me change my mind. You won't, Marty. I bet you can't wait to get mixed up in some serious trouble again. Yep, that's true. I'm serious, boys. Be careful out there. We're big birds, Monica. We can take care of ourselves. Mostly. Okay, but take care of each other, too. Will do, Monica. Yes, ma'am. Na nézzük ezt a rendőrfőnököt. Blood Boil. The chief doesn't seem to be Főnök in a nincs good túl jó mood, kedvében, mondjuk but he sosem never volt. is. Honestly, Őszintén rossz előérzetem van. Ajjaj, hát akkor ez nem lesz egy egyszerű menet. honestly, What a surprise. The two pigeons Két jó madár újra együtt, és az engedélyem nélkül természetesen. Tipikus. Annyira tipikus rendőrfőnök ez a kutyafajta. Tehát nagyon tipikus olyan rendőrfőnöknek való, ugye ez a vadászkopó. Chief Blood Boil. damn. What was that, Santino? Nothing, sir. What a lovely evening. Am I right? I don't want to hear your crowing, Santino. Mellé kukorékolás, Santino, mi a fészkes fenét keres maga. Hey, careful Egy with nagyon the jók ezek a racist szövegek barking, egyébként. old hound.
Kicsit óvatosabban a rasszista ugatással a vénkopó. Ajaj, kezdünk összeveszni. Oh, it's getting hot in here. Can we just skip this part? It's New Year's after all. And you're on duty, if I'm not mistaken, Martin. Where do you think you're going? That's it, boss. To serve and protect. Sonny was in the neighborhood and stopped by to say hi. He's a cop too, right? Only on paper, and you know that very well, Detective. I don't want any trouble, boss. I just wanted to say hi to Monica, and then this... Szembe jött ez a tolpárna is. I invited him to grab a quick coffee. You can allow him that much, can't you? Your coffee breaks usually end up in shooting. A maguk közös kávézásai általában lövöldözésbe vagy tömegverekedésbe torkolnak, csirkék. Oh, just a coffee, Nagyon jó. boss. I swear. Oh, have a heart. It's New Year's Eve, and I haven't seen my old partner for so long. How touching. You shot him with a shotgun, if I remember. Family quarrel. For all the marrow bones of the world, get the hell out of my sight. Bocsánat. Have a lovely evening, boss. You especially. Fuck off right now, Santino. Maga főképp húzzon a vérbe, Santino. Hát, kellemes, nagyon kellemes. Honestly? What is it, Santino? Nothing, sir. And you need something, Martin? No, sir. Then get out of my sight, birds. Húzzanak el, mint a vadlivák. Olyan nagyon jó szövegek vannak benne, ez valami eszméletlen. Na nézzük, mit tudtunk meg. Személyek. Ugye... Aha, itt van egy valaki, akit még nem olvastunk el. Zip H. Murphy, mosómedve. Egyedi ismertetője, egy régi ellenség, aki lassan baráttá vált az évek során. Érdekes. És akkor itt van nekünk egy ilyen kopóbácsink. Lucius Wilford Bloodboil. A főnököm és egy élő, aki gyűlöl engem. Ja, ezt már is olvastuk. Ő a főnököm és az igazság élő lovasszobra, kíméletlen, kemény és mindenek felett megkenhetetlen. Mindezek mellett egy rasszista szemétláda, de mégis nem szeretnénk itt lenni, amikor visszavonul a Clovilt, végleg felemészti a fejetlenség. Érdekes egyébként, hogy maga a rasszizmus szó egyébként előkerül a játékban, mert ugye mint egy ilyen állati, tehát olyan a városban, ahol állatok testesítik meg a lakókat, ott nagyon-nagyon sok fajta élhet együtt. Marha jó, hogy minden állatiasra van véve. Igen, abszolút jó. Úgyhogy igen, az az igazság, hogy pont érdekes, tehát egy ilyen helyen, mint a rasszizmus, mint olyan, az elég érdekes történet, hogy igencsak fölütheti a fejét, ahol sokféle hát nemzetiség, most mondjuk úgy, hogy nemzetiség, mert akkor akkor fordítsuk egy kicsit a saját oldalunkra ezt az egészet, így él együtt. Érdekes. Helyek. Na, milyen helyek nyíltak meg? Club. Város talán leghirdettebb éjszakai mulatója, ide járnak a legkeményebb öklök és a legselmesebb. Ja, ezt olvastuk, és persze híres róla. De ezt... De ezt már olvastuk. Hopdog. A hely híres meglepően jó kávéjáról és meglepően gyakori balhékról, amiknek otthont is ad. Mit is mondjak, nem egy életbiztosítás, bármilyen csehó üzemeltetése. Csótányváros határán manapság. Ó, Csótányváros, lehet, hogy az a szegény negyed. De... Következő oldal kiválasztást. Az az érdekes, hogy ugye itt is volt egy felkiáltójel, és
És nem tudtunk meg többet róla. Na mindegy. Na, ő mond nekünk valamit? I see you're swamped, buddy. I've sent the old lizard away. Vink Pikélyes már elküldtem, nem kell, hogy itt roncsa tovább a levegőt, amúgy is kiakadok a fajtájától. Well, because he's a reptile. No, because he's a good-for-nothing piece of shit. Szemire kellő szarzsák. Oh, yeah, that's true. And you letting off some steam? Something like that. We'll go and check out some seedy joint. We're cops after all, ain't we? And this is still Clawville. That's true, pal. Protect and serve. Yeesh, get a room, you two. Menjetek szobára. Nagyon jó. Új funkció, kérdez. Na, lehet tőle kérdezni. What is it, son? Nothing. And you? No, sir. Then get out of my... Jó. Na, őt lehet kérdezni. What have you Hopdogról. heard about the hop dog? Is Még it mindig still áll. Yeah, it is. But I don't frequent that neighborhood. You shouldn't either. Things have escalated there recently. Nektek se kellene. Elharpózott arra a helyzet mostanság. Kódex bejegyzés. What do you know about Ibn Wessler? What's the old rat been up to lately? They say he's keeping a pretty low profile. Eléggé meghúzza magát, és egyre többször le főügyész társaságában. Attorney General Hamtaro. Hamtaro eh? főügyész. That's interesting. Why are you so interested in that rat? If you want another hole in your comb, Hiányzik még egy lyukat a hajótról, én segíthetek benne. It's just professional curiosity. Yeah, of course. And I'm a fluffy little Én meg cuki kis Labrador. labrador vagyok. Whoa, you forgot to mention this nugget about the case, Sonny. Ibn Clucking Wessler? What the hell did you get into? Far as I remember, you didn't let me tell you in the first place. Well, you're in now. No way back. You're a piece of shit, Sonny, you hear me? Egyébként milyen kemény, most veszem egyébként ott észre, hogy Sunnynak a taraján ott egy lyuk, ha megfigyelitek. Nekem mennem kell, elteszem testem, este szebb estet, emberek. Köszönöm szépen, Narnia, hogy fölemelted a streamet az Esperante nyelvvel. Jó megy, egész jó haladsz. Köszi szépen, hogy itt voltál, jó éjszakát, jó pihenést. Narnia, köszi, szia, jó ét. Micsoda, egy mocsok vagy, Sunny, hallod? Mégis miről van szó? Véletlen kiléptem. What do you know about They say he's... attorney? Why are you so... It's just professional. Yeah, Whoa, you Far as I Igen, remember, itt you're a piece tartottunk. of shit, son. easy, chicken. Csak nyugalom, I'll tell you csibém, mindent everything soon elfog. enough. Csibém. Let's just get the hell out of here first. Húzzuk el a I begyünket already innen. told you it's a pleasure working with you again. No, but that's always good to hear, part. Cluck off. Nagyon jó. Te jó ég neked is további. Szép estét. Jó, és akkor itt még lehet kérdezni. Clawville-i rendőrkapitányság. in here? Shouldn't it be a madhouse by now? The midnight madness is yet to come, Sonny. Just wait for it. My time's too valuable for that, pal. And you're trespassing. Rules of suspension, remember? I can see you're up to no good. Who, us? Ridiculous. If you say so. But I advise you to keep it low. Especially you, Sonny. How many days do you have until retirement? 121. 120 soon. Don't be a knucklehead and get yourself fired. Thanks for your eternal wisdom, Bosco. I'm definitely coming to you again next time. Jó, kikérdeztünk akkor I mindent. gotta say, good old Bosco looks like shit. Elég szarul Yeah, fest. like a beaten dog. Mint egy kivert kutya. You, on the other hand, you just got older. Way older. Shut the clock up, Marty. Jó, Maybe he's worth asking a thing or two. de érdemes lenne kérdezni tőle. that flea bag can be useful. Bolhafészek. De már kérdeztünk tőle. I see blood boils here. Isn't it your lucky day, huh? Are you thinking about some stupid... We? Excuse me. Great wilderness. Just keep a low A profile, nagy vadakra will ya? próbáljátok meghúzni magatokat, élve szilveszter van, és így is elég veszélyes elmebeteg szaladgál az utcákon. Don't worry, Chowhound. We know what we're doing. Te csak ne aggódj, bélgép. Azt mondja, bélgép. Yeah, of course you do. That's what I'm afraid of.
Valami új bejegyzés van, kódex bejegyzés. Van egy ilyenünk, hogy Altera meg Roach Town. Megnézzük, hogy... A Cobbler negyed, más néven Kaptár vagy Csótányváros egykor a város szerves része volt, már azonban elzárt gettó lett belőle, ahol a város rovar populációjának mintegy 98%-a kénytelen élni. Jelenleg a várost fenyegető legnagyobb veszélyt a Kaptár lázongásai jelentik, amik már egy polgárháború szélére sorolták a városállamot. Aha, akkor valószínűleg a jó volt az, amit az előbb mondtunk, tehát akkor ez itt a gyakorlatilag a... hogy is mondjam, a szegény negyed. Altera. A kétfejű kontinens, azaz Altera, a vadvidék három nagy kontinense között ugyan, csak a második legnagyobb, ám itt találhatók a világ legfejlettebb és legbefolyásosabb álmai, mint Nautica, Stovos cárság, Aviria, Vilézia és Svolasso, Vlavoslavia vagy a Frón birodalom, természetesen Cloville is az 1000 szín városa. Aha, szóval ezek másféle városállamok. Tehát Altera. Ezek azok a kétfejű kontinens az Altera, a vadvidék három nagy kontinens, tehát a három nagy kontinens közül egyen élünk most, és a legbefolyásosabb a Nautica, a Stovos, stb. És akkor a Cloville, mi ezen az Alterán élünk. Jó. Na, nézzük, hogy van Cárklub, meg van Atlas Hotel. Az Atlas Hotelbe szerintem menjünk el, mert az most egy ideig lehetséges csak. Micsoda nevek? Azaz. Igen, nehéz is. Ez ugye a fő, ez marad. Tehát a Cárklubban nem megyünk meg, menjünk vissza ide az Atlas Hotelbe. Hát valami érdekesség. Részvétem öregem, látom, meghalt a takarítónőd. Egyszer belépett a hálószobába, és azóta nem láttam többet, nem mertem utána menni. Oh, I wouldn't want to go in there either. But what's that smell? Cigarettes and whiskey. Yeah, with a hint of dirty laundry, but no. Ja, egy leheletnyi szennyes ruhabukéval. De nem, ez valami levendula. No, that's got to be the Ibanez dame. You know, the broad who gave me the letter. And the job, obviously. Ah, pretty, huh? I can smell it. She's an exotic, too. Ja, hogy igen, Impala volt, tényleg, Impala. Furry hell. That's why Chief Inspector Bloodboil hates you so much. He's jealous because your nose is better than a... A kopókénál is jobb a szimatod. A szemem összeállt, nekem is egyébként. The bitter old dog. He just hates all foul. Yeah, true. Except for Monica. Monica's a fairy, not a bird. So, what now? Well, let's gather my stuff and head to the club. We gotta find out who this Natasha is and what she wants from us. I mean, what she really wants. Natasha nevű mégis mit akar? Úgy értem, mit akar valójában. Csak utánad főkakas. Bird, I wouldn't like to touch anything in here anyway. If it's okay, I'll just stand around and stare out the window. Sure, just do it quietly. Csak halkan mereng. Na, megnézzük, hogy van-e esetleg, van-e itt még valami, amit még össze lehet. Kinőtt minket ez a város. Ja, most akkor itt lesznek új dialógusok. Well, don't you feel it? The whole place squeezing you. The polluted air, the sirens, and the smell of cordite. Don't be such a drama queen. It's not the world that's changed, it's us. Clawville's Clawville. We're just getting older. No, there really is something. You know the feeling of foreboding, of something wrong, of something bad on the horizon. You're screwing my mood. Yeah, but I'm not sorry. No shit. Ez rettentő érdekes. My wife took all the good one. Igen. It's just a bunch of useless... It
would be best to board it Egyszerűbb up. lenne, ha What's going on with bedeszkáznád. this rundown neighborhood? Illene ez a lepukkan It may be run környékhez. down, but somehow I still feel like it's honest. Sure. You could live in Cockroach Town. That's an honest place too. Has a Szaga is similar hasonló. Believe me, Marty, I thought about it. Why am I not surprised? Jó, jók a szinkro hangok egyébként. Man, I can't imagine how you feel. Shut up, Marty. Csőröd befogod. Sure. So this is them. Yeah, the Wild Gentlemen. They were role models when I was a kid. Well, you must have been a weird kid, which ain't surprising. My idols were the White Wolf and Fehér farkas és a szupermókus voltak a példaképeim. Ezek valami képregényhősök, vagy mi? Eh? Explains a lot. You know, when I was back in Averia, Clawville and the whole let's live together in peace bullshit seemed like an unattainable dream. Those guys made it happen. The city rose from the ashes of the Great Fire. Yeah, but look at it now. And what would have become of you if you hadn't ended Mennyi up in kódex Clawville? bejegyzés? Maybe. Perhaps. Hoppá, elnyomtam. The old days. You know, I miss him sometimes. What? The Egy hype? kis nosztalgiázás. Celebrity cops? Nah, the work, the buzz, the phone ringing at 4 a.m. and knowing if you pick it up, you'll be dragged into something terrible, because that's your job. And of course, you pick it up. I'm not sure it's healthy to enjoy that. Hey, no healthy animal becomes a cop in Clawville. Yeah, true. Érdekes beszélgetések ezek. I didn't know you used to be a kindergarten teacher. But leather? It's history, so back off. I'm touched by the trust you have in me, Boss Bird. There are things better left undisturbed, okay? Yeah, got it. Who's that shaggy creature? Csapzott jószág. That's M.B. Davis, you bird brain. Politician? Am I gonna have to smash your beak? Seriously, I don't know who the hell he is. Nem tudja, nem ismeri ezt az énekest. Milyen jó itt a fényjáték. Have you started on your great novel yet? I've already started working on my will, but I realize I'd have to leave everything to you, so clock that. Hagytam a kotlós francba. Pity. I've always wanted a chicken coop smelling like old socks and bourbon. You'll have to earn it first, Marty. I'm gonna clean up here one day. Yeah, and one day the sun's gonna explode too. I'm gonna clean... Papírhalom. You're getting older, Marty. You look like... Elég szarul festesz. Ah, gee, thanks. I thought angels don't grow old. Leave it, will ya? Sure. Boo-hoo. hogy egymásnak When was the csípnek. last time I was here? I don't know. Years ago. When Molly left. Whew, that was a wild night. Yeah. You know, Sonny, you can call me. Not just when you want to investigate some shady case from a shady dame and you need a big meat shield to cover your ass. Times have changed, Marty. And I don't call anyone. All right, Boss Bird. Whatever you say. Na, most vannak új dolgok a kódex. Na nézzük, hogy mik vannak a kódexünkben. The White Gentleman. Egy civil szerveződés. Egy pillanat, előtte iszok egy kortyot. Ez a White Gentleman. Egy civil szerveződés, amit a város négy legbefolyásosabb, leggazdagabb állata indított útjára a 890
3-as tűzvész, majdnem végleg elsöpölte Chloe-t a földszínéről, amikor közbeléptek a vad gentlemanek, és minden befolyásukat és vagyonokat latba vetve újjáépítették a várost. Hősük voltak, legalábbis annak tartották őket. Sokak szerint azonban a tűz is az ő művük volt, és a katasztrófa háttérében egy nemzetközi összeesküvés áll, de hogy mi az igazság, azt valószínűleg már sosem tudjuk meg. Avíria. Egy ország, melyet kizárólag madarak laknak. Ó. Festői szépségű modern hely, amit egy demokratikus parlament irányít, határait két tenger mossa, és gazdagsága főleg légi közlekedésre, kereskedelemre, valamint a légi hadászatra épül. Az ország szinte minden más állammal meglehetősen semleges állásponton helyezkedik el, és ezt a nagy húsháború kivételével mindvégig megtartották az ismert történelemben. Nagy húsháború. Az igen, az mi lehet vajon az a nagy húsháború? Ez egy ilyen eléggé utopisztikus ország. Great Fire of Chloe. Nem sokkal a húsháború, majd az azt követő világméretű gazdasági válságot követően 893-ban egy tűzvész majdnem teljesen elpusztította a várost. Ratwell negyedből indult útjára, és még hatalmas Times folyó sem volt képes teljesen az útját állni. Ez volt maga a megtestesült tüzes pokol, ami után a város szinte alpoktól kellett újjáépíteni. Igen, tehát azt eddig is tudtuk, meg olvastuk. Volt ez a húsháború, ez új egyébként, ez új. Ezt a tűzvészt ezt tudjuk, tehát volt egy nagy tűzvész a városban, amit utána a White Gentleman csoport minden befolyását latba téve újra építette a várost. Leather and Fur. A bőr és szörme ruhák meglehetősen divatosak voltak hosszú ideig, azonban mostanság, főleg Cloville-ben egyre ritkábban látni ezeket. Ugyan nem illegális valódi bőrt és szörmét hordani még, de meglehetősen megkérdőjelezhető, hogy ilyen finoman fogalmazzunk. Ez érdekes egyébként, tehát egy állatok lakta helyen miért van szörme meg bőr? Tehát ez így hogy fér bele ebbe a világba? Hát így, durva. Mint hogyha Csigusz te olyan esernyőt hordanál, ami mondjuk egy embernek a bőréből készült. Érdekes. No, van-e még itt valami? When was the last time you've slept in your bedroom? I don't know. I'm not sure I'd even recognize it anymore. You're hopeless, boss. I guess you're right. Arra vagyok kíváncsi, hogy ez vajon valaha kinyílik? Nothing interesting. So, am I staring quietly? Jaj, várjál, lehet kérdezni. Have you been there before? Voltál már Szárklubban? Never. You know, it's not my style. It's too fancy for me. I'm more like the smoky, Füstös, bűzös utcécsehoxhoz húzok. Hát érdekes elmélet az. Yeah, same here. But we're not gonna mingle like this, right? We're not searching for a tailor on New Year's Eve, okay? We'll go as we are. That'll be exciting. Let's just stay out of trouble, okay? What trouble? That's the spirit. De bóra So van ez. she just turned up with a message and this flyer, and you fell for it? Maybe I was bored, or maybe there's more to this thing than meets the eye. Yeah, there's always more. Maybe I just wanted to meet you for old time's sake. That's not funny. I've never had a good sense of humor. You know that better than anyone. That's for sure. So the Tsar Club, huh? My city's on fire. Sounds good. But that's all? It's kind of weak for a clue. It's not a clue. It's just a guide. By the way, it's New Year's Eve. We deserve some fun, right? Well, that's true. But it's never that easy with you, Boss Bird. There's something you're not telling me, right?
Van valami magyar játék, nemrég adták ki, horror, abban a játékban voltak emberbőrrel borított oszlopok, meg más beteg dolgok. Ja, az szerintem tudom melyikre gondolsz. Tudom, hogy melyikre gondolsz, csak most nem jut eszembe a neve, de szerintem tudom, hogy melyikre gondolsz. Igen, na igen, az mondjuk elég beteg volt a trailere. Nothing important, buddy. Yeah, if you say so. Magnumon. Oh, hi, Mr. Sinclair. How are we? Mr. Sinclair. Sinclair is doing fine, thanks. Anyway, you still talk to your guns? Yeah, and so what? Other animals talk to their plants. Crazy, isn't it? At least a gun has a soul, and it's useful. I can't believe you're allowed to walk around freely, Birdie. Oh, if you only knew what I'm packing right now. I don't want to know what's under your feathers, Marty. Na, mindenből kérdeztünk. You have what we came for? I just want to look around a little. I'm ready. All right, Sonny. Then grab your map and let's hit the road. Tapossunk bele. Jó. A long time ago, when an animal was starving, they bit someone. Worst case, they killed or ate them. That's being a predator, isn't it? And that was our job. Yeah? What are you getting at? Well, it's not the case anymore. Animals are eating each other out of pleasure. It's a poison. They're losing their minds. Ah, Sonny. Ragadozási, aha. Tehát ugye ők ketten ugye úgymond a rendőrségnél a ragadozási osztályon dolgoznak, tehát akkor alapvetően nyilván erről volt már szó, csak egy kicsit összefoglalva, hogy alapvetően ebben a világban a ragadozás, mint a tehát ugye gyilkosság, tehát embereknek, vagy gyilkosság és kannibalizmus, ugye az bűncselekmény. Tehát a ragadozás bűncselekmény. Ezért megpróbálnak ragadozók és nem ragadozók együtt élni. It's not that simple, Marty. If you say so. Jó. Szerintem azért most már eleget beszéltünk. Molly, my ex-wife. I haven't dusted you off in a while, Paul. Ironic, but ever since I've been on furlough, with only my fake badge sitting in... Oh man, Jó, ezekhez nem kaptunk új infót. Na, itt a térképünk. Hobdog, oda is el lehet akkor menni. Cárklub. Főkapitányság, Cárklub, Hobdog. Elmegyünk először a Hobdogba. Úgyis oda akartunk menni egy kávéra. was like the last warning. You can still turn back. My eyes lingered on the sign. An enormous dog. Like a neon god with limitless power over cheap hot dogs, plastic hamburgers, and watered-down coffee. The cold light called me, but I didn't want to get out of the car. If we went in, we were all gonna be pancakes, kept together by cold syrup. Marty's worried look shook me out of my reverie. Oh, cluck. Was I talking to myself again? Na, nézzük, hogy mik vannak itt. Azt mondja, itt ezeket lehet megnézni. Van egy bejárat, van egy figyelmeztetés. Város, öreg csotrogány. Itt van egy légyfickó. Lehet vele beszélgetni. Na, gondolkozok, van-e esetleg valami, amit lehet így gyűjteni? Ó. Oh. És itt van, The Chicken Police Story. A Fly in the Soup. Légy a levesben. Az kemény. Na, fölgyűjtöttük ezt is. Nem tudom, hogy eddig volt -e olyan, amit kihagytam, de én nem nagyon láttam például a
Nincs olyan gomb, ami mutat mindent a képernyőn, mármint azokat a dolgokat mutatná, amiket lehet interaktálni, akkor talán nem kéne körbe böngészned mindent a joystickkal. Dehogy nem, hogyha ezt így lenyomod, akkor ezt így mutatja. Ezt így lehet, viszont az ilyen gyűjtögetős dolgokat nem mutatja. Mint az előbb fölvettem, azt nem mutatja. Azért kell végigpásztázni mindent. Vagy legalábbis így szemmel végignézni. Ott a kaptár. Mi az a kaptár? There used to be such life around here before it became an insect ghetto. That was a very long time ago, Marty. I was a little chick, and the hop dog had the best pancakes in the entire city. Well, since Zip became the owner, the cook, and the waitress, I imagine it's all gone downhill. True. But at least the coffee's good. That's right. I have no idea what that mongrel's doing with it, and I don't want to know, but its aroma is unbeatable. Roachtown always gives me the Hey, don't call it that. It's not okay. Whatever happened here, it's still the cobbler district. Old memories? We used to live here a while with my mother. There used to be a small ice cream shop around here, and a baker. A régi szép The whole area időből. smelled like fresh bread. How could we turn it into a slum? Good question. Let's pray to the gods we'll never have to work here again. Akárhányszor rányomsz, ugye mindig ad egy új ilyen, hogy hívják ezt, párbeszédet. Great wild ones. How could I ever forget that? Novák. Peaceful, isn't it? Because the whole town's probably drunk by now. Maybe that's the only way it can bear itself. Doesn't it remind you of someone? Shut up, Marty. Got you there, old bird. Could this wreck belong to Zip? Well, it's a wreck just like him, so I guess it could. Even though it's a mess, I still can't imagine living anyplace else. You know what? I envy you for that. It's sad that everything's rotting away. It is, especially a beauty like that. Yeah. A palacsinták ura. De jó ez a... Are you sure that thing's a dog? I always wondered. The name Hop Dog is quite a giveaway. Don't you think so, Mr. Detective? Sometimes the most natural connections lead us astray. Who said that? A natural-born genius? Yeah, right. Aranyos az a logója, ja? Cuki. That sign gives me the creeps. I'm not surprised. That sign... I'm not surprised. Itt van egy ilyen figyelmeztetés. Milyen figyelmeztetés ez? We don't serve bugs here. Bogarakat nem szolgálunk ki. Of all that's furry. Is this still a thing? The situation's getting even worse, Marty. Have you heard how the young mothers of the Cobbler District are forced to make a living? I have no idea what goes on in the hive, Sonny. I don't think I want to know. But you're still gonna tell me, right? Prostitution is the lesser evil. What's worse is that some folks have to sell their kids when they're still larvae. A legszegényebbek már lárvakorukban eladják a gyerekeiket. Wait, what? Why? They pay a hefty sum for each of them downtown. Belvárosban igen tetemes összeget fizetnek mindegyikért, a legdrágább éttermekben pedig ínyenc falatként szolgálják fel őket. Wow! Azt a rohadt! Oh, I'm gonna be sick. We made this city, Marty.
Clawville didn't do this to itself. Don't ever forget that. Jesus. Zip is a tricky little son of a bitch. He always has been. But seeing this, I didn't know him to be like this. Jó volt a reakciója. Me neither, Marty. But maybe this neighborhood changed him. Or the city. Valószínűleg ezek a Maybe. bogarak, ezek ilyen kitaszított népcsoport lehet ebben a világban. This makes the bile rise in my waddle. Yeah, me too. Van itt nekünk személyek. Zip, itt van Zip. Zip H. Murphy, mosómedve. Ja igen, ezt olvastuk. Kis stílű bűnöző volt, de az alvilág kivetette magából. Most ő főzi a város talán legjobb kávéját egy lepukkant útszéli autós pihenőben, de az utóbbi években emellett igencsak hasznos rendőrségi informátornak is bizonyult. Arc a csávó, arc. Once this broken down old car was new and shiny. Am I a broken down old car too? Na még egyszer rányomunk még ezekre. We'll never have to work. Ja, ezeket már olvastuk. Great. Even though it's a mess, Akármilyen szó, nem tudnám elképzelni, hogy máshol éljek. Na, beszélgessünk ezzel az úriemberrel. Look at the poor bastard. He's looking okay, Marty. Remember what we saw when we worked at the Hive? Wild ones. Don't even remind me. Trying to forget that shit every day. It's been even worse since. I guess you heard about the riots. Who hasn't? You know, people are afraid that the Great Fire will happen again, and those hive houses are pretty flammable. I don't speak of the devil, Marty. But to be honest, I have no idea how this insect matter can be solved. I do. We just open the ghettos and let the insects live among us like they did for centuries. Én tudom, ha megnyitnánk a gettót és engednénk, hogy a rovarok velünk együtt éljenek, mint előtte évszázadokon Your át. heart is pure gold, buddy. But you know it's not that easy. Clawville isn't what it used to be. Maybe he can't understand what we're saying. Or he just doesn't want to fucking understand, considering how most of the animals treat these poor bastards. Igen, akkor a rovaroknak a nemzetsége, ez kivetett nemzetség. Indifference is almost as harmful, Sonny. You think I'm indifferent about the insect issue? I didn't say that, boss. I'm not indifferent. I just think we've simply gone too far to even make it right. It's never too late to change, Sonny. I hope you're right. Hey, pal. Na. Ő egy légyfickó. De milyen jó az a gitár egyébként, hogy van neki ez a 6 ízelt lába, abból ugye van 4 karja, és mindegyikkel penget. Can you hear me? Nem nagyon beszédes. Is he deaf? I don't know. Maybe he just doesn't understand what I'm saying. Or he doesn't want to. That's also very likely. Poor Bug Eyes. At least he's playing music. I mean, he's doing something. Most of the destitute take up drinking or drugs. Or worse. You know about the light. You mean the light the insects believe in? Yeah, their afterlife. If they want to go into the light, they set themselves on fire. Yeah, I've heard that. Maybe it's not a bad way to go. That depends on your point of view. Is that the Kite and Blues? Kitten Blues. Kitten Blues. I think so.
It has a unique sound to it, that's for sure. I'd like to visit the hive again when things lighten up a little. Yeah, and when they welcome cops again. Yeah, right. Érdekes egyébként ez a légy, tehát ugye a rovarok jelképezhetik egyébként a ugye régi amerikai társadalomban az afroamerikaiakat szerintem. Na, megpróbálunk még egyszer beszélni vele. Nem. Nem enged. Jó. Akkor bemegyünk. Más nincs itt, amit meg lehetne nézni, ugye? Ja. Ugh, the place is deserted. Poor Zip. You're right. Abban lehet valamit, ami... Igen, lehetséges egyébként, tehát van... akár lehet benne ilyen igazság is. The guy's middle name is bad luck. That's for sure. Na, nézzük, mit lehet itt megnézni. Ó, elnyertem egy trófeát. Nem tudom miért, de elnyertem. Na, ott van Zip. A mosómedve. Hogy nézni, tele van varva. Ott a menü. Firkák. Hideg kávé. Zenegép. Ott menü. Itt vannak az asztalon ilyen cuccok. Van hideg kávé, azt néztük. Zenegép. Van poszter. Firkák. Ja, nézzük, akkor kezdjük innen. Mi? Bolly, Blackmore, Break Time. Lehet kérni zenét? Egy maréknyi tollért. A halott légy nem mesél. Harapj belém, baby. Városom lángokban, gyanú árnyéka, nem minden rendőr disznó. Ez komoly. Na melyik legyen? Csigusz, válasz. Micsoda címek, azaz. A malacos? Ez a nem minden rendőr disznó? Ez legyen? Az passzol hozzád. Elvégre kopó vagy. Ja. Na. Na. Hol kell kiválasztani? Ja, hogy itt kell rányomni. Aztán, hogy jót nyomtam, ezt nem tudom. Ez a pörgős. És ez a harap belém, baby. Városom lángokban. Egy maréknyi tollért. Erotische music, azaz. Azt hittem, hogy legalább ez szól, hogyha kilépünk. Na jó. Poster. Gaston Mavis, the new star of rock and roll. Na, ez már rock and roll korszak. And voila, the master himself. What a finch. This finch. Sonny, he's a pigeon, not a finch. Don't make me angry, Marty. Okay, I was only joking. In another life, I'd love to be a rock star. You're already one, Marty. For me.
Ah, thanks, boss. Kids these days and their Mai crazy fiatalok meg az music. őrült zenéjük, What mit would szólna old ez a MB szeméthez az öreg Davis MB say to this Davis? garbage? Igen, de egyébként azt tudjuk, hogy a zenetörténetben is ugye a bluesból, jazzből született meg a rock and roll, mint olyan. Kids these days and Tipikus öreg, hogy elutasítja a fiataloknak a zenéjét. Na nézzük, itt van egy ilyen, hogy ajtó. Menü. Mik van még? Hot dog, snack and coffee. Just like home, yeah? You still don't eat meat, old man? I'm a rooster, a chicken. Why the hell would I eat meat? I don't mean real meat. I'm not a lunatic. But a meat substitute? There's about 10 different kinds. Have you never tried any of them? Why would I? If I don't eat meat, why would I eat a substitute? Because you Húspótló. can. That's the point. Wild gods, Marty. Stop being such a sheep. Do you fall for those adverts? Substitute isn't meat, Sonny. And if it's tasty, why wouldn't I eat it? I don't care what you eat. But don't be surprised when you lose all your feathers or you try to bite off your Nekem own mindegy, leg mit one teszel, csak day. aztán ne lepődj meg, ha kihullik minden tollad, vagy megpróbálod lerágni a saját lábadat. Várjál, valamelyikről mondták a sztori elején, hogy lerágta a saját lábát? Ja, tudom, erről az MB Davisről mondták, hogy szanatóriumba került valószínű, tehát hogy tartják úgy is, hogy szanatóriumba került, mert lerágta a saját lábát. Ez is ilyen visszautalás lehet egyébként rá. Milyen jól bemutatja ez a modernizációt. Ooh, a nice pancake with hemp seed, chocolate, and black onions? Jó kis kendermagos, csokis, fekete hagymás I'd palacsinta. rather have Az somebody igen, pull my beak off. inkább egy golyót a csőrömbe. You used to be more daring. Yeah, and my back didn't hurt either. Furry heavens, it's depressing being around you, Boss Bird. Ooh, maybe a peanut soufflé with Hálhúsos, faux mogyorós felfújt. Oh, stop it, Marty, before I get sick. milk. Ugh, you're just a boring old man. I'd rather be boring than dead. I wouldn't eat here if my life depended on Ha az it. életem múlna rajta, akkor se ennék itt. Na hát ezt végigpásztáztuk. Jó, azt mondja, hogy mik vannak még itt. Hideg kávé. The highlight of my day. Yeah, I can smell it already. How does he make the coffee here so special? Look at that mangy trash panda and tell me, do you really want to know? Rühes mosómedvére. You're right. As always. Ah, this will do. Until tomorrow morning, at least. That's right. Someone once said that Oké, egyszer azt mondom, Cloville-ben minden fordítva van. A sör mindig meleg, a kávé mindig hideg. Azt hiszem, kezdem kapizsgálni, mire gondolt. Mégiscsak egy mosó maci áll a pult mögött, mégis mit gondoltak? Mi lesz a kaja, meg a pia ott? Igen. Someone once Firkák, milyen firkák vannak itt? Bocsánat. Fog the King. Where all the colors go. Hova tűntek a színek? What insight. Wise words, pal. Wise words. Ezt nem lehet. Well, that's a good question, pal. You know what? I was thinking the same Igen, thing. ezt az elején is kimondta a You főszereplő. know what? Köszönjük, hogy amit még nem néztünk meg, az az ajtó. The door didn't look like this last time. Yeah, because last time you tore it out and beat that baboon Múltkor itt with it. kitépted, és azzal ütötted agyon azt a páviánt. Ez komoly. Oh, yeah. I remember now. So that's why Zip remodeled the whole place.
He had to. We didn't leave much of it standing. If I didn't know how nice we are, I'd almost hate ourselves. Welcome to the club, partner. What's that smell? Hát ez a szar. I don't want to know. Tudod mit? Nem akarom tudni. Zip once had Marty do the dishes because he tried Zip to egyszer take off mosogatásra without fogta paying. Martit, mert fizetés nélkül akart leírni. Életem egyik nagy napja volt. Hát, nagyon jó. Almost ham tomato refill drink. DC. Ez milyen fizetőeszköz lehet egyébként? Na, beszélgessünk akkor itt ezzel a úriemberrel. He sure didn't get any younger. Ő sem lett fiatalabb. Szebb meg főleg nem. Vajon haragszik még ránk? Frankly, Marty, I don't give a damn. You think he might know something about the case? He knows almost everybody in this city. At least he used to once. Let's Ó, itt see akkor if lehet, he hogy majd still kérdezgetni does. kell. When I first arrested him, he was barely 14 years old. Alig I múlt was a rookie 14, én cop. meg Who kezdőkapó would have voltam. thought Ki we'd hitte end up volna, like hogy ide this? jutunk? Hello, boys. Now, get the hell out of here while I'm asking nicely. Na, milyen kedvesen fogad. Hey, is that how you greet two old friends? Hey, I'm not joking, Sonny. I got a shotgun under the bar. No, you don't, because if you had, we'd arrest you here and now. If there's still life in you when you're full of buckshot. It's going well so far. We're just here for a coffee, Zip, okay? Like old times. Nothing's like old times. Haven't you noticed? Yeah, as a matter of fact, it's quite noticeable. Shit. All right. Then where'd you blow in from? We haven't been anywhere yet, but we're going somewhere. Everybody's going somewhere, right? Tell me, how much do you know, Zip? That depends. How deep is it? Bottom of the well kind. Goes down around Ibn Wessler. Ibn Wesslerig ereszkedik. Holy hell! Wessler? You've dipped your wings in deep shit, boys. If you've got anything on him, don't keep it to yourself. We'd be grateful. Grateful. Maybe you're not gonna trash my joint this time, eh? You know, Ibn's acting strange nowadays. He always believed that if you want something done, you do it yourself. That's how it was for years anyway. And? But now, he left his real estate, the fish racing clubs, the Mocsing casinos, Mikre and the hagyta az bars to egész his ingatlan right-hand divízióját, a man, versenyharclubokat, And ever kaszinókat, since, csehókat. he's been kinda Azóta weird. más se csinál, csak a város legfüstösebb Brooding klubját. in the seediest joints Senki of the se city. ilyennek ismertek, úgy Nobody tűnik ever knew him egyszerűen to be like this. megkattant. Furcsa mi? Weird, huh? Aha, tehát ő már gyakorlatilag a saját birodalmáról, mintha levette volna a kezét. Ez a Wessler. Weird. Do you think it's about a lady? It's always about a lady. Well, there is a woman, I knew it. but not like you think. Is this gonna cost much? Only a favor, like the good old days. Okay, I'm in. Na, most már tudunk kérdezni tőle. Nézzük, hogy mik oldódtak fel személyek ügyében. Van Ibn-nel kapcsolatban. Mostanában furcsán viselkedik, mintha lassan kivonná magát a saját Igen, erről beszéltünk az előbb. Kivonná magát saját üzleteiből, hogy az élet egyszerű örömeinek éljen. Ezzel nem is lenne baj, csak hogy ez nagyon nem van rá. Na, Zip. Igen, ezt olvastuk már. Zip öregszik, a kapcsolatai még mindig adottak, érdemes mindenről kikérdezni, de az idő azért rajta is kifogott. Kódex. Na, mi van a kódexünkbe újonnan beleírva? Meat substitutes. A különböző húspótló készítmények tették lehetővé a valódi hús fogyasztásának visszaszorítását, amivel csökkent a ragadozás és a családon belüli kannibalizmus is az egész vadvidéken. Ezek a készítmények egyre népszerűbbek, és nem csak a ragadozók fogyasztják őket. Aha. Érdekes. Mik
Mick Ibn Wessler egyik leghíresebb verőlegénye, aki több meglehetősen ijesztő újnéven is ismernek, egy kegyetlen természete miatt. Sunny és Marty korábban kerültek már összetűzésbe Mickkel, és nem sokan múlt, hogy megússzák épp tollakkal. Aha, érdekes. Na, most már lehet kérdezgetni. Na, mindjárt megkérdezgetjük, hogy miket tud. Natasha's a mysterious woman, a real cursed jewel if you ask me. She came out of nowhere 2 or 3 years ago and landed on the stage of the Millions almost immediately. Is that so? Interesting. Új személyi info. Yeah, she's got a fantastic voice, makes men go crazy. But we all know that's not what's important. Then suddenly, bam! She got the whole club. Tehát ő valami énekesnő. But we know exactly how it was. I can imagine, yeah. Since then, it operates under the name the Czar Club, right? The old click is still clicking, right? Yeah, the club was renamed and remodeled. Everyone knows she was Ibn's lover, but she's not your usual canary. She didn't get involved in Ibn's dirty dealings. Chanson fruska. micsoda szöveg. Then how exactly does she fit into the picture? Check this. A few months ago, the old rat pulled out of his own businesses and gave control to Mongrel Mick and his mob. Mongrel Mick? Doesn't sound familiar. Mick the Marauder, ring a bell? Damn, that little monkey came this far? Maki majom. I think that little shit took advantage of Ibn not being himself. Which has something to do with this Natasha. That's my guess. Thanks for the straight dope, Zip. We owe you one. One? You owe me the price of a new coffee shop, remember? Okay. Whatever you need. Just call us. I cluck and will. Thanks, pal. Hey, I'm not your pal, Marty. Kis szemét. Na nézzük, miket tud ezekről a dolgokról. Have you ever been to that place? Of course, 100 times. Everyone who matters in this city's been there. Sorry, guys. But then, it had a different name and a different Más owner. volt a tulaja. Business affairs. Yeah, that was the dark era, Sonny. I don't want to talk about it. Roger that. I've gotta say, you've revamped the joint pretty well. Yeah, after you trashed it, I had to. Look, I'm sorry, Zip. That ocelot and his gorilla. Az az ocelot meg a gorillája. Baboon, not gorilla. Pávián volt, nem gorilla. Whatever. Nekem aztán mindegy. What's your beak? So you owe me one until about the end of time. But I'd settle for you washing up here for a few years after retirement, Sonny. Nyugdíj után itt mosogatsz pár évig, Mind Sonny. your tongue for a ball. Megy ám az adok-kapok. So, Ibn's gone insane. Love will kill you in the end, they say. Seems like everyone's in a poetic mood today. You're one to talk, by the way. Huh? Why? So, about that woman. Is she really that dangerous? What woman isn't, eh? No, Zip. I mean, really dangerous. She's got the most influential gangster of the city wrapped around her finger. She calls him her little furball. How dangerous do you think she is? Egyre furcsább ez a Natasha. You didn't get any younger, pal. You're telling me? You look like you haven't had a good night's sleep since forever. To be honest, I've never had a good night's sleep in my life. You will when the big sleep comes. And what are your plans? Dying behind the bar? Of course. You got a better idea? A couple, yeah. But somehow this suits you. You know what? Your mother's a goat. A kecske anyádat. Az köszi. When I first arrived...
You sure talk a lot. And maybe the past is haunting me. Once a rat, always a rat, right? Oh, come on, Zippy. Don't be so hard on yourself. You got out in time, and you've been living an honest, ordinary life since then, haven't you? Yeah, right. How lucky am I, eh? It's more than what many others get, believe me. No, ami infót begyűjtöttünk személyekről, Natasáról, ővel ugye még személyesen nem találkoztunk. A Millions énekes sztárja volt, majd Ibn pártfogása alatt övé lett a hely. Múltjára azonban ezentúl nem sokat tudni. Zip egy-két éve még szállított információkat Ibnnek, ekkor már régóta rendőrségi informátorként dolgozott, szóval könnyen lehet, hogy két oldalnak is jelentett a simlis kis rohadék. Az igen, kemény csávók ezek. Jó, mik vannak most jelenleg a térképen? Van nekünk rendőrkapitányságunk, Atlas hotelünk, Cár klubunk. Nem tudom, hogy az Atlas Hotelbe érdemes-e visszamenni, mert ugye a Cár klubba majd legközelebb akkor valószínűleg a Cár klubba, vagy a Atlas Hotelbe előtte visszamegyünk, és utána már tényleg megyünk majd a Cár klubba. Úgyhogy ja. Jó. Én azt mondom, hogy itt fejezzük is be a kérdezősködést, és akkor legközelebb meg akkor folytatjuk, majd szerintem, lehet, hogy szerintem vasárnap folytatjuk a játékot, mert szerintem maga a játék jó. Nem az opciókba akartam bemenni, hanem kilépünk a menübe. Úgyhogy én szerintem maga a játék egyébként baromi jó. Szerintem nagyon érdekes, nagyon jó a látványvilága, és nagyon jó ez a noir nyomozó sztori. Elég érdekes, igen. Most nyilván nem egy ilyen akciódús játék, tehát nem ezt kell tőle várni, ez egy sztori játék. Ez egy tipikusan sztori vezérelt játék, ahol nagyon-nagyon sokat kell olvasni. Tehát a végére azért már majdnem 3,5 óra után azért már elfáradt nekem is a szemem, meg a sok infót fel kell egy idő után azért dolgozni, tehát ez azért nyilván több időbe fog telni, így, meg hogy ugye folyamatosan nyílnak meg a helyek, meg ez, meg az. Úgyhogy, ja, szerintem majd vasárnap akkor innen folytatjuk, és ez egy érdekes, ezt mindenféleképp végig fogom játszani, mert ez egy nagyon érdekel, hogy hogyan megy tovább a sztori. Sok fókuszt követel, ami zizegősebbé teszi a szemünket egy idő után, na, jó lesz ez a végén. Persze, most egyelőre még nem indult be a sztori. Egyelőre most még csak infókat gyűjtünk, úgyhogy így külön menteni nem tudok. Úgyhogy holnap nem lesz nem tudom még, hogy lesz. Nem tudom még, hogy lehet, hogy lesz. Nem tudom még, hogy lesz. De ha oda jutok, akkor lesz majd. És akkor folytatjuk a God of War-t, mert most már azt is nyomni kéne tovább. Csak akkor ott majd, ahol elakadtunk, ki kell. Noted. Jó van, köszi. Na, akkor ki kell találni, hogy hogyan folytatjuk tovább. Megy majd a dara, igen. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnézzünk akkor mi is egy delikvenst, akit tudunk raidelni, hogyha esetleg még nem akartok aludni. Hát most nincsen fönn senki olyan, aki
aki úgy érdekesebb lenne, vagy érdemesebb lenne a raidra, úgyhogy hát ma el fog maradni a raid, de nem baj, majd legközelebb. További szép estét neked is, Jusz, köszönöm szépen a supportodat ma is. További szép estét mindenkinek, köszönöm, hogy itt voltatok, és akkor folytatjuk holnap, ha nem holnap, akkor vasárnap. Holnap God of War-ra, ha nem holnap, akkor vasárnap Chicken Police-szal. Mindenkinek jó éjszakát, jó pihenést, és tartalmas estét még így éjszakára. Köszi szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!